Na, elvileg már megy ez a live adás, de gyakorlatilag a YouTube még nem látja, hogy menne. Szóval elég érdekesen fog ez így indulni. Nos hát, nekem itt azt írja, hogy 32 másodperce megy a live, viszont ha még a YouTube-ot frissítem, akkor ott még mindig csak annyit ír, a starting soon. Na igen, és most elindult, jó van, menni fog ez. Nagyon sok szeretettel köszöntök akkor mindenkit. Fricó vagyok, és akkor ugye 16 perc múlva kezdődik a live, illetve nem, 14 perc múlva fog kezdődni a Video Game Awards, és addig nekem szóval kéne benne titeket tartanom, amit meg fog próbálni, illetve lesz egy-két előmondatom magáról a műsorról, illetve az egész műsort fogom közvetíteni és fordítani nektek, úgyhogy kicsit izgulok, kicsit a vártnál több, aki lesz számítható, de nem baj. Közben a Skype-on írtak. Na szóval, maga az esemény 13 perc múlva fog kezdődni, és akkor én nyomok most egy ilyen kis tesztet, hogy végig próbáljuk az összeset. Na igen, itt van maga az előadás. Itt lesz látható, igen, ezt fogjuk nézni. Itt egy monitor, itt látható egyébként a visszaszámláló, itt a countdown. Jó, és akkor nézzünk egy próbát, egy hangerő próbát mondjuk. Éppen írtak. Na, akkor egy hangerő próbát nézzünk, mert én befejezem a suttogás, mert tényleg elég halkan beszélek. Remélem felébredek menet közben. Szóval most mire van beállítva? Ja igen, az élőadásra. Jó, akkor egy hangerő próbát akartam, ugye? Igen. Valami olyan zenét kéne berakni, ami miatt nem tiltják le az egész csatornámat. Például... Jó, most mire van beállítva? Ja igen, az élőadásra. Jó, akkor egy hangerő próbát akartam, ugye? Igen. Jó. Remélhetőleg akkor ez így jól hallható lesz. Jó. Akkor ezt is itt így lehúzzuk. Illetve... Jó, most mire van beállítva? Ja igen, az élőadásra. Jó, akkor egy hangerő próbát akartam, ugye? Igen. Jó. Remélhetőleg akkor ez így jól hallható lesz. Jó. Akkor ezt is itt így lehúzzuk. Illetve... Közben itt a hangerőt próbálom beállítani. Jó, most mire van beállítva? Ja igen. Hát ugye ebből nézzük meg így. Jó, akkor egy hangerőt próbát akartam, ugye? Igen. Jó. Remélhetőleg akkor ez így jól hallható lesz. Jó. Nos, közben akkor kommentben majd írjátok, hogyha a show esetleg túl hangos lenne, vagy túl halk lenne, vagy én lennék esetleg túl hangos, vagy én lennék esetleg túl halk, azon még könnyebb változtatni. De sőt, egyébként én itt manuálisan is tudom szabályozni esetleg a hangerőt, de tényleg szóljatok, hogyha valami nem stimmel, és mindjárt megmondom, mennyi van még hátra. Pontosan 10 perc múlva fog kezdődni az élőadás. Akkor, hát nem is tudom, egy kicsit beszélek akkor a játékról, magáról az eseményről. Ugye
most idén névváltoztatáson esett át ez az esemény, ami igazából nem jelent túl sokat, csupán annyit, hogy most már globális szinten lehet nézni, és innen Magyarországról is lehet ugye nézni, ennek külön örülök. Szóval, hát éjfél előtt fog kezdődni, ugye 45-kor, és elég sok mindent fogunk majd látni. Többek között mondom a kategóriákat, lesz ugye a Game of the Year szavazás, ami erre a nomináltak a Bioshock Infinite, a Grand Theft Auto 5, a Super Mario 3D World, The Last of Us és a Tomb Raider. Aztán még van a Studio of the Year, tehát az év stúdiója, a Irrational Games, a Naughty Dog, Rockstar North, The Fulbright Company. Hát én innen vagy a Rockstarnak, vagy a Naughty Dognak drukkolok, inkább a Naughty Dognak. Én a Naughty Dogot nagyon szeretem, bár ők általában, sőt lehet, hogy csak PS exkluzív játékot gyártanak. Akkor van Best Shooter kategória, oda nomináltak Battlefield 4, Bioshock Infinite, Call of Duty Ghost, Metro Last Light. Aztán van, hát innen én egyértelműen a Metro Last Light-nak drukkolok. Aztán Best Action Adventure, ugye a legjobb ilyen akciókaland. Ott Assassin's Creed 4 Black Flag, Grand Theft Auto 5, The Last of Us, Tomb Raider. Itt igazából mindegyik egy nagyon jó játék, szóval nem nagyon tudok. Talán esetleg, nem is tudom, inkább majd döntsétek el ti. Aztán a legjobb sportjáték kategóriában FIFA 14, MLB 13, NBA 2K14 és NHL 14. Hát én ezekkel nem nagyon vagyok képbe. Akkor nézzük, még van a Best Independent Game, itt a Gone Home, Kentucky Route Zero, Papers, Please, Stanley Parable, ezek ugye ilyen független játékok, tehát ilyen köznyelven indie játékok, nem AAA-s, tehát nem ilyen nagy cégek fejlesztették őket, csupán ilyen sufni játékok, hogy éljek, esetleg, nem is tudom, inkább majd döntsétek el. Éljek ezzel a kifejezéssel. Közben Lord Gaming 3 írta jó minden hang, meg is köszönöm szépen neki. Legalább így mi folyik itt gyöngyösen, kérdezi Bekelit. Nos, hogy válaszoljak neki, az élő adás pontosan 7 perc múlva fog kezdődni, és akkor folytassuk a kategóriákat. Szóval jön a legjobb, vagy álljátok, ezt láthatjátok ti is végül is. Szóval itt van a legjobb RPG kategória, Final Fantasy 14 online, Realm Reborn. Akkor Fire Emblem Awakening, Ni no Kuni, Wrath of the White Witch és Pokémon XY. Hát én ezek közül egyiken sem vagyok szorosabb baráti kötelékben. Nézzük a következő kategóriát, a legjobb harcolós játék. Itt van a Dive Kick, Injustice, Gods Among Us, Killer Instinct és Tekken Revolution. Én itt egyértelműen az Injustice-ra szavazok, mivel ugye a kedvenc szuperhősök bunyóznak, és hát ez nagyon király. Aztán van a legjobb vezetős játék, itt a Forma 1, a Grid 2, Forza Motorsport és Need for Speed Rivals. Na és én mindegyiket ki tudtam próbálni a Need for Speed Rivals kivételével. Azt mondják, nagyon jó lett, de így, hogy én nem játszottam vele, én sajnos a Grid 2-t kell, hogy mondjam. Azért sajnos, mert nagyon sokan nem szeretik, és tényleg vannak hiányosságai, vannak hibái, de szerintem nem egy rossz játék. De akkor egyezünk meg a Forzában? Vagy a Forma 1-ben? Na mindegy. Akkor a következő a legjobb letölthető tartalom, azaz kiegészítő. Itt van Tiny Tina Assault on Dragon Keep, ezt nem igazán ismerem, The Knife of Doom-val, Blood Dragon és Citadel. Ugye a Citadel az egy Mass Effect kiegészítő volt, közben itt esnek le a pengetőim az asztalról mindenfelé. A Blood Dragon ugye az Far Cry 3 kiegészítő, illetve standalone játék is, de Far Cry 3 univerzumban, hát elég, hogy is mondjam, agyfasz játék. Próbáljátok ki, nem is tudom, talán a Citadel kiegészítőre szavaznék, de csak azért, mert nagy Mass Effect fan vagyok. Közben nézzük meg, 5 perc múlva kezdődik a live, addig is köszöntök mindenkit. Egyre többen vagyunk, nagyszerű. Köszönöm szépen a figyelmeteket, remélem velem tartotok az egész este folyamán, és hol tartottunk? Ja igen, most a legjobb Xbox játék, Bioshock Infinite, Brothers, A Tale of Two Sons, Grand Theft Auto 5 és Tomb Raider.
Nos, ezt nekem nehéz eldönteni, mert Xboxom nincsen, egy barátomnál szoktam Xboxozni néha napján, és ugye a Tomb Raider az multiplatformer, a GTA 5 megjelent PS3-ra is, a Brothers Tale of Two, azt nem is tudom így hirtelen, hogy ez megjelent-e másra is, de a Bioshock Infinite is multiplatformer, szóval talán a Brothers A Tale of Two Sons-ra szavaznék itt a legjobb Xboxos jár, de mivel nincs Xboxom, nem túl mérvadó a szavazatom. Aztán van a legjobb PlayStation játékat. Hoppá, elindult a live emberek, gyorsan át is állítom nektek. És akkor hallgassuk is. Én még hangot nem nagyon hallok. És ezt nem tudom eldönteni, hogy ez az én hibám-e. De nem, én tényleg nem hallok ennek hangot. Ez akkor ezek szerint még normális, vagy nincs hang? Lehet, hogy normális, mindjárt utána nézek emberek. Igen, ez még normális, hogy nincs hangja, ezek szerint. Ugyanis egyik adásban sem hallok semmiféle hangot, és hogyha én elindítok én bármi mást, akkor ugye ezt halljátok ti is, és én is. Szóval még nincs hang. Na jó, akkor addig, amíg ez itt forog, ez a szemgolyó, tágul a pupillája, addig szerintem nézzük a kategóriákat. Ott tartottunk, hogy a legjobb PlayStation játék. Közben a szememet rajta tartom, ha bármi történik, azonnal tudatom veletek, illetve váltunk át a kamerát. Szóval a legjobb PlayStation játék Grand Theft Auto 5, Rayman Legends, Last of Us és Tomb Raider. Na most ezek közül egyetlen egy cím van, amit csak PS-re jelent meg, az a Last of Us, szóval szerintem itt ő is fogja vinni a prímet, és én is mindenképpen a Last of Us-ra szavazok. Aztán Best Nintendo Game, Pikmin 3, Rayman Legends, Super Mario 3D World, The Wonderful 101. Nos, hát itt talán a Raymanre, milyen Rayman gyerekkorom óta nagy kedvencem. Aztán a legjobb PC játék, na ez egy érdekes kategória, a Battlefield 4, Gone Home, Papers, Please, The Stanley Parable. Na most a Stanley Parable az egy indie játék, ami source motort használ, és egy elég vicces játék szerintem. A Papers, Please-zel még nem játszottam. A Gone Home szerintem ez is egy indie játék, de ez is egy jó pofa játék, és a Battlefield 4 az meg így elég vicces. Így egy tehát ilyen 3 indie játék között itt egy Battlefield, egy triplulás játékfejlesztőnek a címe. Tényleg egy kicsit elég vicces, szerintem. Mindenképpen a BF4 fog nyerni szerintem ebben a kategóriában. Bár én nem rá szavazok, inkább a Stanley Parable-re. Akkor nézzük, Best Handheld Game, tehát ezek az ilyen kis vita, meg ilyen típusú játékok, tehát amik kézben elfér, olyan platformerek. Tehát itt főleg a vitára kell gondolom. Animal Crossing New Leaf, Pokémon XY Terraway, The Legends of Zelda, Link Between Worlds, ezek közül ugye egyiket sem ismerem, mert nincs ilyen platformerem. Következő Best Casual Game, Animal Crossing New Leaf, Disney Infinity, Plants vs. Zombies 2, It's About Time, Skylanders Force. Hát itt nem tudom, én itt drukkolok a Plants vs. Zombiesnak, szerintem elég jó pofa játék lett. Akkor Best Voice Actor, miszerint a legjobb szinkronszínész, Troy Baker, ez Joel, ugye Joel a Last of Us-ból, Troy Baker, ez Booker David, ez a Bioshock, ugyanaz a színész, ugye, csak itt a Bioshock hangjaként van nominálva, illetve Stephen Ogg, mint nem is tudom, hogy jól ejtettem ki a nevét, ha nem, akkor elnézést kérek, de Trevornak a hangja, a szinkron hangja, majdnem azt mondtam, hogy magyar hangja a GTA 5-ből, és illetve van William Dafoe, a Nathan Dawkins-től a Beyond Two Souls-ból. Na most ez mind a 3 férfi egy nagyon komoly karakterisztikus hang, és mind a 3-at én nagyon szeretem is. Talán
talán én Trevorra voksolnék, mert nagyon vicces. Nem csak maga a karakter, hanem maga a hang is. Közben, hogy ne őrüljetek meg, hogy miért nem mutatom, mi történik. Megmutatom. Ez megy jelenleg, láthatjátok. És még továbbra sincsen semmiféle fajta hangja. Most nem is találom az egeremet. Hol az egerem? Nem látjátok, az egerem eltűnt. Ott volt. Megjött a hang. Hey, what's up everyone? Daniel Kaiser here, and we are just 15 minutes away from the live global VGX stream coming your way from Los Angeles. But before we head out west, I am here in beautiful Montreal to visit with IDOS and give you an inside look at one of the most highly anticipated games of 2014, Thief. So let's get out of the cold, get inside, and talk to the game's creators. 15 perc múlva kezdődik a live. Stefan Roy. Thanks so much for joining us. We're really excited to learn all about this game. Obviously the franchise has some deep roots going all the way back to 1998. So for those that are unfamiliar with Thief, tell us all about it. We are working very hard every day to respect the franchise, the DNA, the root of Thief, the original. But at the same time, we really want to talk to this new generation of player. We really want to bring you in our universe, and it's really the fantasy to be a master thief. So it's really a thing, a unique experience in the gaming industry. You're not a soldier, you're not that big guy, you're really there where you should not. You want to have information, to see stuff. So this is where we work very, very hard to create this immersion. Majd mondjátok már meg, hogy jól hangzik-e a hangom, tehát hogy kihallotok-e. First person, I'm really close of you. I can almost smell you. It brings you in this game. Also, yes, you are going to have a bow, you're going to have a blackjack, but on the production floor, we used to say that is the more powerful tools. It's this, the ends, you know. So this is really, really important for us, and you're going to see them a lot in game. Ever since the first trailer, we've seen the peeking mechanic. Tell us all about that and how it got implemented into the game. Yes, szóval új mutató vagy mutató technológia. And with this feature, you are really in this feeling. Nagyon átadja az érzést. It's no noise, and it lets you progress through your target. So I think that all the team, you know, all the animation, the camera, the effects, everything is tight. And the feature is working very well. Awesome. I know one of the core mechanics of the game is that play on light and shadow, and there's a mechanic, the light gem, that is in the game to help, you know, signify your presence within the game world. Talk about its importance and relevance throughout not only the story, but just the experience that you have gameplay-wise. All right, so és itt megkérdezi, hogy micsoda, milyen érzéseket, élményeket közvetít a játék. Most arról beszél, hogy úgy érzed, mintha ott lennél, ott akarsz lenni, kapod az információt, benne állsz az árnyékokban, és érzed a fényeket magadon, érzed, hogy gyorsan el kell onnan mozognod, tovább kell haladnod. Egy új fénytechnológia, hogyha a fényben állsz, akkor légy óvatos, gyors. Viszont nem akarunk arra kényszeríteni, hogy így játsszál, ilyen lopakodósan. Ez a te játékod, úgy játszod, ahogy akarod. Az árnyék a barátod, de hogyha nem akarod, akkor teljesen rendben van. Ha felhúzod az inged ujját, szemtől szembe állsz, akkor ezt is megteheted. Viszont nem lesz Kevlar pajzsod, vagy semmi védelmed. Az árnyék a legjobb barátod. Sokkal egyszerűbb lesz az árnyékból lopakodva hátulról leütned bárkit, vagy a távolról, az íjadat használva. És ebben és egyszerre egy tökéletes szellem is tudsz lenni. Egy új mód, a fókusz. At the beginning, there is a kind of big accidents happening, and something happened, and after that, you have this feature, the focus. The focus will be really, really useful. So, for example, you enter in a room, and by using the eye, you are going to see what is interactive. You are going to see the NPC, let's say the frame on the wall and stuff like that. So it will help you to read the environment. Segíteni fog, hogy jobban olvas, könnyebben olvas a környezetben. 10 perc múlva indul a live. Új Wii U játék is, amit nem kell kihagyni. Steven Gallagher. Story has always played a big role in the Thief franchise, so set the stage for the story in this particular game.
Yeah, well, the story of the thief revolves around a man called Garrett. Garrett's the master thief, the best at what he does. He's the dry anti-hero of the story. Now, Garrett's old friend and fence, Basso, actually sends him out on this big job, the biggest of his life. And Garrett's somewhat surprised when he goes out on this job to see a face from the past. A young girl called Erin used to be a protege of his, but because of differences, Erin likes to kill. Garrett's the master thief, the clue is in the name. He doesn't kill unless he has no other choice. So they go out on this big job, and without any spoilers, something particularly goes wrong. You know, Garrett's basically knocked unconscious, doesn't know what's happened, and then finds himself coming back into the city. Things have changed. You know, everywhere he looks on the streets, there's oppression and death from the Baron and the Watch, and he's obviously very confused. And when he goes to see Basso, he discovers he's been away for a year, and something happened, something odd. You know, this is what the story is. The game, and the player's going to play and get pulled into this world and uncover what's going on. You know? There's a lot of layers to this story, and you briefly touched on some of the factions that we'll experience in the game. Outline a little bit about the factions and what we can expect. There are different motivations in the world of Thief. Yeah, I mean, any good story has good conflict, right? So, I mean, you see it as the politics versus the people. The Baron and the Baron's Watch are the oppressive, you know, the dictator, the authoritarian side of this, where the Baron has this vision for the future, if you will, but it's at the price of the people. On the other side, of course, as the people start to rebel against this dictatorship, Szóval egy ilyen diktátor hatalom van, és az emberek elkezdenek föllázadni. So between these two political factions, basically, Garrett only gets himself into trouble by accepting jobs and opening up different cans of worms as he goes along the way. Aki igazából teszik. We're just a few minutes away from the live global stream of VGX, featuring huge premieres from games like Titanfall, Quantum Break, and South Park: The Stick of Truth. Now, Stefan, the fantasy of being a thief comes with a lot of choice. You guys are presenting players with the opportunity to approach situations from a variety of ways. So maybe give us an example of what we can expect. For example, we have this mission. It's you have to infiltrate the architect mansion. It's the architect of the city, and you have to steal a blueprint to give you access to another part of the city. I think, if I remember well, there is, 4 different ways to go in the mansion. So it's really up to you. Basically, we have haladás az teljesen ránk lesz bízva, mindig több esélyünk lesz tovább jutni. So we talk about infiltration, stealing, and after that you have to get out, so escaping. I know in the Thief franchise, difficulty is always something that is associated with the game. How have you addressed difficulty in terms of making sure that it is accessible, but also appealing to the hardcore who love this franchise from its roots? Ez mennyire nehéz ez a játék, és mennyire hardcore-nak kell lenni, hogy ezt könnyen is lehet csinálni, hogyha szeretnéd. Ha nem szeretnéd, hogy elbukjon a küldetésed, akkor tudsz lopakodni, csöndben haladni. Until the completely crazy mode, like if you fail somewhere, you're going to restart the game. So can you imagine that you're almost at the end of the game and a guy see you or you die and you start at the beginning? Well, so I told you, with all these switches, all the combination you can do with the AZ medium hard, I mean, everybody will be able to find what they are looking for. And you mentioned a few of the items there that you encounter. What is the actual process of acquiring items in Thief? Right, so during the game you will be able to visit a shopkeeper, and there you will have access to different equipment, ahol különböző felszereléseket tudunk majd vásárolni, upgrade-eket. There is a lot of loot in this game, obviously, you're a thief, so these loot are really useful because you're going szóval érdemes lesz majd lootolni, mert ezeket a talált tárgyakat el lehet adni, és az aranyból új tárgyakat lehet venni. Közben Marton való kérdezi, hogy milyen ez a játék, ez maga a Thief. A Thief nevű játék. Nagyon erős íjakat is lehet venni, amik elősegítik a halk lopakodásunkat. És még halkabbak és erősebbek lehetünk vele. De ez teljesen a mi játékunk, úgy játszhatjuk, ahogy akarunk, nem mondják meg nekünk, hogy merre menjünk, hogyan menjünk, mi döntjük el, hogy hogyan mozogjunk. So obviously one of the main components of Garrett's arsenal is his bow and arrow, and there's a variety of arrows tehát magának a főszereplőnek a fő harci fegyvere bow and arrow, tehát az íj és nyíl. I like the water arrow, water and fire arrow, because it's fun to water arrow. You can extinguish a torch, for example, creating your own shadow path. És ilyen tüzes és vizes nyíjakat is ki lehet this you're going to have a lot. You cannot kill with it. It's really a weak arrow, but it's really powerful for distraction.
És ezekkel az íjakkal, vannak olyan íjak, amikkel nem tudsz megvenni senkit, viszont disztraktolják, azaz elvonják az ellenségünk figyelmét. Közben mindig lesz majd alkalmunk gyönyörködni a városban, részletességében, mert rengetegen kérték, hogy rakjuk bele a játékunkba. Ezekkel az íjakkal fogunk tudni majd könnyedén haladni, kevesebb zajcsapással. So Stefan, I know that one of the things you guys implemented into the game was something called the City Hub that centralizes some of your objectives. So tell us a little bit about that. Mesélj egy kicsit a City Hub funkcióról. Mielőtt elmész a következő küldetésedre, hogyha akarod, akkor ilyen mellékküldetésekre is el lehet menni. Például lehet beszélni emberekkel, a conversation-öket, az párbeszédeket lehet figyelni, hallgatni. És hogyha kíváncsi vagy, és odafigyelsz, akkor új információkat tudhatsz meg a következő, a jövőbeni küldetéseidről, és ezért ez egy nagyon jó funkció. Tehát a maga a városunk él. Itt vannak ilyen konceptártok a játékban. Yeah, the city's really important to me A város nagyon fontos the volt thing about számunkra. Garrett as a character is he's very insular, so he doesn't have a lot of friends. Geraltnak, magának nincsenek túl sok He sees the barátai. city as his own. Úgyhogy It's probably úgy one of the tűnhet, things that is hogy a closest to város the az entire teljesen game. csak az So we actually övé, really wanted the player to be illetve a able város to, az ő you egyetlen know, look, barátja. feel, touch, smell, and kind of emotionally react to this place that you live in, finding all the secrets and digging up all the love stories lost, you know, and the backstreet murders, and the, you know, some of the happy things as well, you know, that you can dig out. Rengeteg szomorú dologgal fogunk találkozni. És mi van más karakterekkel a játékban? For instance, there's the mysterious old lady Ez például ez az öreg asszony. She lives out in this old chapel. There's a lot of rumors about her. If you go to the bar and have a drink, you'll hear somebody whispering about she's as old as the city itself. Nobody knows who she is. Olyan idős, mint a And város. of course, there's Garrett's natural nemesis as the master thief. He needs to be challenged. És Garrettnak a természetes ellensége ez a Mester Tolvaj, Master Thief, akit majd a végén le kell győznünk. Ő a város legnagyobb díja, tulajdonképpen. Garrett and the Thief Taker General is of course quite a hot one. The players gonna have some fun following that through the game as well. Szóval a játékosok jól fogják érezni magukat, miközben legyőzik. Kiadtatok már egy trailert a Thiefről. Yeah, I would suggest you watch that trailer closely. Igen, én ajánlom, hogy nézd meg azt a trailert, mert van benne valami. On the Thief development team, we're always looking for ways to, you know, change the circumstance, freshen it up. Ami jobban elmagyarázza, hogy mi hogyan is fejlesztettük, és minek is fejlesztjük a játékunkat. Valami olyat, amire a fanok tényleg belekapaszkodhatnak. Már csak pillanatok választanak el minket a VGX-től, hadd hívjam VGX-nek. Ezeket a játékokat fogjuk majd látni. Exkluzív információ. Még mindig a Thiefről. You're right. So companion app will be a great experience if you want to have the total, you know. So there is two phases of this. The full app, it's connected with the game. So when you play, all your personal stats, for example, will be in the app. Also, there is a lot of information in this game, and the background story is really important. So we are going to be able to read a lot of newspaper and notes. Rengeteg újságot fogunk tudni olvasni, ilyen plusz konceptartokat, ahogy látom. És miközben játszunk, ezeket az információkat mindig update-elni fogják, és mindig egyre több információt kapunk meg majd a játékról. Az előzményeit. És ez a side version, ami a konceptartokat és a leírásokat tartalmaz, az teljesen ingyenes. Ez maga a background story, trailerek. Tehát még a játék megjelenése előtt egyre több információt fogunk megkapni a játékról. Február 28-án fog Worldwide, azaz világméretűen megjelenni. PS4, PS3, Xbox One, Xbox 360, és nem láttam, hogy PC-re basszus. Nem láttam, hogy PC-re. Dark Horse will work on digital comics. And also Prima Games are going to work with us for the maps, the guide. So I understand you guys partnered up with GameStop to deliver exclusive access to the full version of the app, correct? Correct. So if you go in any GameStop
to pre-order the Bármelyik game. GameStopban, ami We're going to Magyarországon give nem you is the tudom, mi full van-e. connected application Szerintem nincs. on Android. Ha besétálunk, And also akkor the teljes soundtrack of the hozzáférést game, kaphatunk ezekhez a plus programokhoz. specific and unique mission that we call the bank heist. És akik ezekből a programból upgrade-elik fel a játékot, azok kapnak egy Bank Heist nevű bónusz küldetést. 2014-ben alig bírom, hogy kivárjam ezt a játékot. Köszönjük szépen a bepillantást. És most azonnal úton vagyunk Los Angelesbe, és kezdődik a VGX. Én pedig nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Footage from M-rated games with scenes of intense violence. Viewer discretion is advised. GTA 5. 3, 2, 1. És itt is vagyunk. Hello, and welcome to the first ever Mindenkit VGX. I'm Joe üdvözlünk az McHale, első and we're VGX-ben. coming to you live from LA's beautiful Garment District. Los I'm an actual Angelesből gamer. jelentkezünk. Yes, I know the difference between Ms. Pac-Man and Ms. Pac-Man. One of them is his mom. I'm not sure which. I'm thrilled to be Igen, here itt egy mostly szó viccet because hallhattunk. I'm really good at scoring free stuff from developers. I'm joined by my dear friend, Jeff Keighley, who I met for the first time 5 minutes ago. He's an actual Akivel 5 expert, so perccel together ezelőtt we've got találkoztam. things covered. And I know you're all Ezért wondering vannak közös what témáink. VGX means. It's the next gen, next level version Mit of the jelent valójában a VGAs. The VGX VG is? stands for video games, Ez and a the X next stands for generációja Xenu, the magának a one true videogame God. Over to you, awardsnak. Jeff. It's great to have you with us, Joel. Thank Ready to you. have some fun, show some games off? It's great to Mit see how csináljunk? layered you Hát are, ezt Jeff. érezzük jól magunkat, mutassunk be néhány játékot, You're from trélereket. Toronto. You got to I be know. prepared for We've got a snow. lot of great stuff for people, though. Tons of big Rengeteg game jó dolgot van, announcements. And, jó 10 dolgunk van, years amit ago, csinálhatunk. Spike 10 évvel got ezelőtt into the game early with the biggest celebration of games on TV, the VGAs. And jelent meg 10 az years első later, and with new VG, games and new technology, we can reach you tehát anywhere videogame and awards, everywhere amit for a a tévében is next-gen közvetítettek, de most 10 évvel celebration of később gaming. itt I'm van az excited. X, What you won't see, maga the az same X old award következő show. And you generáció. also won't see my naked buttocks. I'm sorry, I have to draw the line somewhere. I'm not a piece of meat. Tonight, we've got the first ever all-day, all-digital gaming binge with 13 world premiere videos, exclusive game demos every hour for the next 3 hours, and a show that honors and talks one-on-one with your gaming heroes. A következő 3 due to a órákban loophole több in my mint contract, 13 I trélert will not be permitted to take tudunk bathroom breaks. So like many of megnézni. you at home, I am wearing a super absorbent adult És diaper. úgy tudom, hogy ezek a And trélerek this year we're going worldwide. itt fognak For the next 3 először hours we'll bemutatásra be kerülni. streaming on MTV, Comedy Central, BET, Spike, Xbox Live and PlayStation Network. You can ezeken a also következő watch us csatornákon, on Twitch and amiket Steam, felsorolt, which coincidentally I've nicknamed my genitals. Basically, ott you can watch on közvetítik every élőben. screen around the world, even while driving the Szóval school bárhol bus or lehet ezt serving jury nézni duty. And világszerte. you'll want to watch because we're bringing you new És footage ezt from azért the akarjátok gameplay megtenni, from The Witcher mert 3, Thief, új The gameplayt mutatunk Division, be a Broken Thiefről, a Age, Dying Witcherről, Light, Dying Titanfall, Lightról, and some other titles Titanfallról. we can't show you. Halo versus Burger Time, shh, until a little later. And by the way, if you don't see a game at this year's VGX, it's because, like the female orgasm, it doesn't actually exist. Jeff? És itt azt mondtál, Joel, hogy we are egy also olyan more játékot interactive than we've ever been. keresünk, So when we ami hit nincs itt, akkor az 25,000 tweets using the valószínűleg olyan, mint hashtag a New York VGX, is. you guys will unlock a surprise world premiere game announcement. We got lots of surprises in this show, and we promise you, you're going to want to see this one. Now later, South Park's Trey Parker and Matt Stone are going to swing by to present the Game of the Year award. Plus, this was the year, Joel, that Grand Theft Auto 5 became the fastest selling title in the history of gaming, and we've teamed up with Rockstar Games for a special one-of-a-kind performance of the music of GTA 5, featuring the game surprise announcement there, Chain Gang of 1974, Tyler the Creator, and more. That's going to be going on outside here. The music will be as violent as the game. That's lots of stuff. So here we go. I know there's been lots of online speculation about tonight's surprise reveals, so let's put some of those rumors to rest. No, we will not reveal tonight that Wario has undergone sexual reassignment surgery, but here's something you will see. This is what happens when a Game of the Year award-winning studio brings us a new and totally unexpected collaboration. And trust me, nobody saw this one coming. Here's our first world premiere. Itt az első world premierünk. World premiere. Telltale Games. Walking Dead, emberek, Walking Dead, Walking Dead. Nem, ez nem Walking Dead. Mi ez?
De izgatott vagyok. Hát ez nem Walking Dead. Welcome to Marcus Munich. I know what you're trying to do, but you are not Vault Hunters. You are only going to get yourselves killed. Or worse. Trust me, you want no part of this insanity. Listen, kiddos, trust Handsome Jack. You want every part of this insanity. Borderlands alkotóitól. So many people are gonna die. 2014-ben. Hello, welcome to our set. It's made of sheet metal. Joining us now is Randy Pitchford, the president of Gearbox Software, and from Telltale Games, president and co-founder Kevin Bruner. Let's hear it, everyone. All right, guys, big announcement there, surprise announcement. Gearbox and Telltale, you guys were both on stage last year at the VGAs, winning a lot of awards, and now you guys are teaming up for Tales from the Borderlands. So tell us, how did this collaboration come about, Randy? Kooperációban együttműködik a Telltale Games és a Borderlands készítői. És ez azért van, mert a Telltale Games csinálta eddig a legjobb sztorikat, legalábbis a Borderlands-os csávok szerint. És ők is szeretik azokat a dolgokat, amiket mi készítünk. Szóval ezek az emberek nagyszerűek. Szerelem van köztünk. Óriási Borderlands fanok vagyunk. Elkezdtünk róla csak beszélni, és rájöttünk, hogy micsoda jó ötlet. Úgy találkoztunk, hogy igazából néhány ember a stúdióból ismerték egymást. Bementünk egy terembe, beszélgettünk, és megszületett a babyink. Szerelmünk gyümölcse. So tell us about, this game, Tales from the Borderlands, how does this fit into the Borderlands universe? Well, one of the neat things about Pandora and the Borderlands universe is Pandora és maga a Borderlands univerzum nagyon gazdag. Egy olyan világ, ahol craftolhatunk, és rengeteg dolog van, amit csinálhatunk, de ezek az emberek tényleg inkább odaadnánk nekik a sztoriáit, vigyék ők a sztorit, és nézzük meg, hogy mit tudnak létrehozni. És létrehozták a saját új karaktereiket is, és illetve még a régi mi karaktereink is megmaradtak. They're not quite Vault Hunters, but it's new characters in the world, and you új karakterek interact with a lesznek, lot of the characters from the game. És rengeteg eddigi karakter. That are familiar in the game, and we're just really excited to start talking. Nagyon izgatottak vagyunk, hogy erről beszélhetünk. Well, but you guys are known for very story-driven, Walking Dead, obviously, the amazing stuff you guys have done there. What is the game going to play like? Because Borderlands, you're shooting stuff. Milyen lesz játszani a játékot? Do we get to shoot stuff in this too? You get to shoot stuff, but in a different Ez way. is lövöldözős játék? Left-handed? No, it's going to play like a Telltale game. You're going to be engaging in characters and developing relationships. Meg kell közelítened a karaktereket, barátságokat kell kialakítanod. De a játék emellett nagyon bombasztikus és vicces. Szóval ez egy nagyon jó hibridje a Telltale Gamesnek és a Borderlandsnak. That's actually the launch. That's the lead platform, right? Yeah, 2600 lead platform. That's great. Just one character, or who are you playing as? Csak egy karakterrel játszhatunk? About who we're playing as we go along. But I think, just like you can play a lot of different characters in Borderlands. Hát egyszerűen a történet előre haladásával csak egy karakterrel, de több karaktert is kipróbálhatunk. A kedvenc dolgom az ő megközelítésükben az, hogy a Borderlands eddig csak lövöldözésekről szólt, viszont most, amit ezek a srácok művelnek, amit a Walking Dead-del csináltak a Wolf Among Us-dal, tehát hogy ők azok a választások, amiket hozhat a Telltale Games-nél, amik tényleg befolyásolják a játékot,
játékmenetet. Alig várom, hogy láthassam, hogy tényleg, hogy milyen lesz a Borderlands, egy lövöldözős játék azokkal a választásokkal, amiket a Telltale Games-es srácok beleraknak majd. Tudod, versenyszerűen játszhatsz a barátaiddal, és megoszthatjátok egymással a játék legjobb pillanatait. Egy nagyon erős narratívával. Tehát lesz olyan dolog, hogy amikor megölsz valakit, rájössz utána később, hogy ez mégsem volt a jó döntés. Viszont legalább kilútolhatod őket. Megölöd és elveszed a cuccait. Szóval akkor ez most egy közös fejlesztés. Hogy is működik ez valójában? Nos, őszintén ez valójában a Gearboxnak a tulajdona. Mi csak a kulcsot adjuk. És ezek a srácok. Annyira nagyszerűek. Úristen, csak csináljuk. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt jelentitek be a közös gyermeketeket nálunk. A VGX-en. Mi valójában Pandorán kívül vagyunk a holdbázison. Szóval nagyon jó kommunikáció van ott. I kind of do, but there's a guy over there doing this, which I thought means... Én nagyon élvezem ezt a beszélgetést, de van ott egy csávó, aki mutatja, hogy már haladni kéne. We're coming to you live from our interactive loft in LA's Park Showroom. We want to get your input on the show by having you vote for the first award you want to see presented tonight. So help us out and tweet using the hashtag Best Action Adventure or multiple choice, just like the Telltale game. És ezeket a döntéseket nekünk kell majd meghozni. Yes, feel the immense power and responsibility surge through you as you type into your smartphone's teeny tiny keyboard with your flamin' hot Cheetos encrusted fingertips. Things are just getting started, and not just inside the folds of my adult diaper. All night long, some of the internet's most entertaining gamers will be premiering new stuff right here on VGX. And first up, it's Smosh Games. Smosh? És érkezik a Smosh Games. Sweet future helmet, man. Oh, thanks. Oh, dude, what are you playing? Oh, I got the new COD 72. Yeah, it just came out. What? You have the new Call of Duty? How is it? No. It's not Call of Duty. It's actually just COD. Yeah, they really want to focus on the fish physics. I'm playing as a whale right now. Krill Streak. Guys, I just set up the new Xbox 12, and it is the toots. I can Facebook while I Netflix, and then snap my Facebook Netflix into a Skype, and then I can snap that to my Snapchat. That's fantastic! I love apps. Well, what kind of games came out for it? Games? No, are you crazy? Guys, the Xbox 12 comes with Kinect version 27. It's only $800 more. Setting it up right now. Scanning player profile. Calculating bone density. Xbox One. Generating list of fears. Maybe I should turn this thing off. Opening wormhole to Netherworld. What? Defragmenting DNA sequence. No! Guys, I figured it out. No. No, I finally got it. Listen, there's two teams in Team Fortress 2, and then there's like 5 letters in Valve and 5 in Steam, and we want Half-Life 3, and so Half-Life 3 confirmed. Let it go, man. It's not gonna happen. Yeah, come on, man. Why don't you just come over here and play with my Assassin's Creed Black Hole for a little bit? That looks so cool, but why does he have the assassin's robe over his spacesuit? For stealth reasons, duh. Please stand by for a special message from the gay bot. Yes, guys, this is it. They're announcing Half-Life 3. Half-Life 3. You guys, it's finally happening. Jön a Half-Life 3 bejelentés. Half-Life 3 bejelentés. Legalábbis arról beszélgetnek ők. For many years, you have awaited an announcement from us. Itt van Gabe. And now the time has come. We are proud to announce. Büszkén bejelentjük a vadonatúj Half-Life játékunkat. A Half-Life 2-es kiegészítőnket Dota 2-höz. Ez jó volt. That's where I parked. Ide parkoltam. Cyborg looks great, and it's so good to know we only have to wait 540 years for Half-Life 3. I bet Andrew Joy of the future can't wait to see those graphics.
Jeff? Thanks, Joel. By the way, you were talking before, you love Borderlands. I do love Borderlands. I love playing co-op on that. I didn't want to Szereted tell him that Borderlands-et, nem? Persze, imádom a Borderlands-et. You totally knew when he was talking about Pandora. Yeah, and soil my adult diaper even more. All right, well, we will hopefully have more surprises for you coming up, and feel free to tweet us your questions questions for our next guest using the hashtag VGX Tomb Raider, which should be kind of a dead giveaway about the wildly popular game franchise featured in our next world premiere trailer. Hit it! És jön a következő World Premiere trailerünk. Tomb Raider. Te jó ég, csak nem egy új Tomb Raider játék. Is scattered. We're hunted by the island's inhabitants. If I don't survive, none of us will. Újraépített. Újra készített. Újra született. Előkészítve a következő generációra. Lara Croft. Most ezt nem igazán értem. Tomb Raider Definitive Edition. Aha, tehát valószínűleg kiadnak egy Next Gen verziót jobb grafikával. Bármint így is elég elképesztő grafikája volt. Itt van Lara Croftnak a szinkronhangja. Teljes valójában. Scott Amos. Mármint Scott Amos nyilván nem. A szinkronhang. A készítő közé tartozik. Tehát az egyik Game of the Year díjra nominált játékunk Next Genre is megjelenik, méghozzá a Tomb Raider, Xbox One-ra és PS4-re is. Az emberek tudni szeretnék, hogy mi lesz a különbség. Nos, mi nagyon szerettünk dolgozni a Tomb Raideren, ezért egy igazi felemelő érzés. Régi generációról új generációra vinni a játékunkat. Most a hajáról beszélnek, hogy mennyire nagyszerűen néz ki, illetve furán. Szóval újra készítettük Larának az egész arcát, hogy next generációsan nézzen ki. Új poligonokat adtunk hozzá, jobb fizikát, fák, levelek mozgását, olyan dolgokat, amiket mások nem láttak még eddig, viszont megcsinálhattunk volna korábban is. I don't need anything else. Lesz Larának csodálatos haja? Igen, minden sem lesz szükségem. Minden benne lesz. Gamers will probably hear about this and say like, oh, is this just a port of the game? And it's I know Crystal, like you guys actually personally handle this, and is this sort of almost a tease of kind of what the engine will look like for what we would assume would be the next. Hogy fog kinézni ez a next generációs motor? Tehát egyedül nem tudtuk volna megcsinálni. Több mint egy éve együtt dolgozunk velük. A Square-rel és a Crystal-rel. Ez egy nagyon nagy erőfeszítés volt tőlünk. Mit gondolsz, Lara? Next generációra? Playing her, you hope to make her as realistic and human as possible, and then all this attention to detail only complements that. So I love it. I think it looks great. Imádom, rengeteg bukot kapok. Nagyszerű, hogy a Next generáción is színészkedhetek. Nagyon passzol a stábunkba. It's an involved process now, Joel, for the game that you're going to be starring in, right? Game. The Joel McHale game is coming out later this year. Coming soon. I can't wait. Yeah, it's on iOS.
Hair's flowing, leaves rustling. My outfit's made of leaves. Wow. So now you guys obviously have been working on this. It's coming in January on the next gen platforms. We saw some of the footage. I know we're showing some B-roll now of it. How does it play any different? I mean, it's like when you look at it visually, it's better. But tell us about the play and the feel. I mean, is it a higher frame rate, anything like that? Well, certainly the biggest thing for us was as soon as we knew we were going to next gen and 1080p, we had to make everything look better. For us, it was more about the visual storytelling than anything. The story, the gameplay was already critically acclaimed, so we didn't want to break what was already great. So we left that intact. And instead, it was for us saying, how do we make this experience even more immersive? How do we actually put you into this world in a way that you couldn't experience before until we got to the next gen? Amiket eddig nem tudtunk megcsinálni. Olyan régi generáció volt, de most, hogy átértünk a next generációra. These are the most important questions you will ever hear. This is, no, I got them right here. Oh, wow, okay, cool. This is from Vog to da 699999. I'm sure you know who that. They ask, are you going for the same Laura as the last Tomb Raider? I like how she was more human versus just a Terminator. I guess we kind of answered that. Az előző Tomb Raiderekben jobban szerettük, hogy Lara inkább ember volt, mint egy Terminator. Case 1, I'm sure you know as well, asked, will the next gen version of the game have a 3D option like the PC version? So for Tomb Raider Definitive Edition, no. Right now, for us, it was just our first steps into next gen. So for what we're putting out in January, it was really learning the systems, figuring out how we can take Tomb Raider on there, and just basically our first steps towards you got that, Rico? És ezek csak az első lépéseink, de valószínűleg lesz majd 3D támogatása. De várjatok türelemmel. Yeah, absolutely for us. I mean, there's nothing like a great cinematic action adventure, and having it now brought the vision the team originally had, being able to see it for real on next gen is just it's almost 20 years for a franchise. Volt egy kis vágás. Wow. All right, so thanks. I guess we have to wrap it up. But sorry, Scott. Thanks for being here. And Camilla, it's remarkably convenient that you're here, and not just because I want Laura Croft to record my outgoing voicemail messages. You see, Cammy, may I call you Cammy? Our viewers get to decide who wins the Character of the Year award by voting at vote.vgxlive.com. And Cammy, I think you're pretty familiar with one of the candidates because you provided her voice, and we also spoke about her 2 minutes ago. Yes. Would you like to do the honors anyway? Yes, I guess we should have told you we were going to do this. Oh, I didn't know. This is like a campaign video. Okay. This is why they should hope you can read. Okay. Here's your first nominee for Character of the Year. Character of the Year. Az év karakterek. Lara. It's December. That means VGX is here. I must get a message out. It's my only chance. They won't nominate me if they think I'm dead. I have to let them know that I'm here, that I'm alive. Okay, I made it. It's ringing. Hello? Is this the VGX nomination committee? Yes. This is Laura Croft. I'm alive. Repeat, I'm alive. Did I make the deadline for the nomination? Yes, you made it. You didn't have to call. You're already on the list. Now please, let me go to sleep. It's 3 a.m. How did you get this number anyway? Thank you. This nomination means the world to me. Ez egy ilyen kis videó. Okay, you voted for the night's first award, and we delivered. Turns out everyone loves action-adventure games, except for me. I bought this PC game called Quicken, and it was the most boring thing I ever played. Here are the nominees for this year's best action-adventure game. Itt vannak a legjobb action-adventure game. Best action-adventure game. Grand Theft Auto 5. GTA 5. Welcome back, man! Stop it! You're ruining my yoga! Tomb Raider. Tomb Raider. Assassin's Creed 4. Assassin's Creed 4. Black Flag. The Last of Us. Last of Us.
Én támogatom őket. Good job with all the killing and stuff. Nagyon nehéz döntés. All right, guys, and the winner for Best Action Adventure Game is Assassin's Creed 4 Black Flag. And this year, we let the game's creative teams do whatever they wanted to accept the award. So let's send things over to Edward Kenway and his crew for the acceptance. És ha jól hallottam, a nyertes az Assassin's Creed 4 a Black Flag. We do not idly suffer the judgment of internet scoundrels, but judge us for ourselves and sing our own legends. The object of our desire is a VGX trophy, and we want it for the action adventure category, and best facial hair if such a class exists. All those in favor of storming VGX and filching that award, shout aye! We've already won it. We won it. When was this? A couple of seconds ago. Ain't that why we're all here? Jesus, lads, you might have said so earlier. Where's that tuxedo we took? Either way. Oh, it's you. All right, so we've been doing the VGAs for 10 years now. There's only one company that has never been here for a world premiere look at an upcoming game, and that changes right now. Who's joining us for a world premiere demo from Donkey Kong Country Tropical Freeze is the president and CEO of Nintendo of America, Reggie Fils-Aimé. Welcome, Reggie, to VGX. Great to have you with us here. Thank you so much, Jeff. Good to be here. Reggie, let's get something out of the way. You're looking a little cranky. Did something maybe leak earlier in the week? I always get cranky when news breaks before we're ready. So yes, it's true. You know, one of the visuals for the game came out, but you know, candidly, there's a difference between seeing package art or seeing a video versus playing the game. Right. And we're going to have some fun playing Donkey Kong Country Tropical Freeze and showing off what's fantastic about the game. So Cranky Kong is a playable character. And it's a fantastic innovation. The team at Retro has done a fantastic job. We haven't even introduced your friend yet, so. I thought you guys were going to introduce him. I thought so too. Vance is here from. Sorry, we can't introduce him. Sorry, it's not on the prompter. They rarely get to be seen on camera, but it's great to have you with us. I know you guys are working hard on the game coming up in February. So tell us a bit about this. Sorry. A barrel foul. It's Donkey Kong. So let's talk a bit about this game. We're going to actually take a look at a live demo here, right, and show us one of the levels of Cranky in action. Absolutely, sounds good. We've got Cranky Kong. Super excited to actually show this guy off because, well, he's actually my favorite character. He's got a lot of personality, as you can see. Elég gyors átváltás volt, én úgy gondolom, az Assassin's Creed-ről erre a Cranky Kongra, vagy milyen túrója. And that's what we tried to do here with Cranky. And I think one of the great things about having Cranky Kong in this game and introducing him is the fact that, well, he's kind of notorious for giving DK a hard time about his performance, you know? Right. And to actually have him out there and show the young Kongs on how it's done is, I think, pretty exciting. Now, obviously, we know they're 4 playable characters, so tell us about, I mean, Cranky Kong, is he available? Tell us about how is he available, what are his moves like as you go through this game? Yeah, well, in this level is pretty catered to Cranky's moveset. He actually has a cane that, you know, he's got his cane, he uses that to jump around, and he has a mozgásokat tud ez a Cranky végezni. Bounce at work, but it's actually called a cane bounce. And you can see here he's actually bouncing across the spike pits and isn't taking any damage. None of the other Kongs can do that, so that's one of his features, and he actually gets extra height out of his jump too, using his cane bounce. How's the co-op? Co-op is great. I mean, it's a lot of fun playing co-op. Obviously, you get to work together, and you're going to see something new too coming up here in a little bit as to what you can do together to take out some of the enemies that you see. És van lesznek jelenségek, amik csak együttműködően tudtak majd eltenni lábalon. You're going to get to see it live and in person, and you know that's one of the fun things. You could do the Kung Pao single player, multiplayer, but it's a brand new move that the Retro team has brought to life. Right. So obviously, as we go through this with these two guys, you can have different Kong Pao moves. Tell us about what are the Kong Pao moves for Cranky? Well, basically what happens is you've got the Kongs are going to combine together. Cranky's going to get on DK's back, and when you fill that meter up there in the top left corner, you fill that up with 100 bananas. Each time you get that, you've filled your Kong Pao meter, and so the two of you guys, and the two of you basically can pick a spot where you want to
take out all the enemies and cooperatively just basically call on the Kong power. Here it is here. Itt is van, megvan a 100-ban, nem? So at this point they És minden eliminate all the ellenség creatures on meghalt, the ahogy screen, láthattátok. and Cranky, he gets all the coins. That's one of Cranky his megkapja az things összes that you get pontot. through using him. Dixie, you get the yellow hearts, and Diddy, you get Dix meg red ilyen balloons. sárga szíveket tud gyűjteni. Tell us about, this game obviously we know was originally coming this year, now is coming in February, I guess, Reggie, right? Februárban jön a In játék. February, and we can announce here, right? Itt jelentjük be most helyben, exkluzívan. Coming in the Americas on February 21st. Februári. So it's going to be a big launch for us, Szerintem really is helping elég us béna. propel through the first quarter of the year. Really setting the Február stage for what's 21-én going to fog be a huge megjelenni year for Wii Amerikában. U. We've got this, we've got Nem hiszem, hogy ez obviously annyira Kart érdekel coming, we've minket. got Smash coming, so it's going to be a real strong year for us. And what's your pin there? What's the... Kicsit I'm always being asked what are my favorite tartalomnak games. érzem, Certainly nagy Zelda's a huge bejelentések franchise for között. me. Metroid's the other favorite franchise, so I got a valami. little Metroid pin, also in respect for the team that brought the Metroid Prime series. Ever see any more Metroid in the future? Who's to say whether we're going to see more? You're always looking for more news, Jeff. You're never satisfied. The fans, I think, online are probably looking for a little more as well, Reggie. He's revealed like 20 things in the last 2 minutes. Reggie, I would love to see another Metroid game. You guys being up in Seattle, who do you think is going to the Seahawks game tomorrow? I think that's pretty obvious, right? And I know you're a big Seahawks fan. That's right. Are you going to come out with a Seahawks game soon? I'd love to. Just them, though. Just them. Not other teams. Not other teams, just the Seahawks. But I think, seriously, Reggie, a lot of the fans who are watching, we know there's been lots of anticipation. I think great talk about the Seahawks, ezt but the most. fans are wondering, I mean, is there any other news Nintendo wants to share with... I know we have another level for this game we're going to show off, right? Bemutattok-e még más játékot is a játékban, vagy más pályát, What more do you bocsánat. want? I mean, you're always digging more. You're already going off prompter. What is this? We will see what they say on the internet, Reggie, because I believe there'll be some threads right now expecting a little bit more. Bár szerintem bőven elég volt ennyi is a játékban. Legalábbis számomra, de megmutatják azért a második pályát. It's called Bramble Scramble. And it's Bramble just got Scramble all kinds néven. of moving and twisting, vines and stuff. It's just Ahol itt több fajta egy mozgás kombinációt kell majd használni. It's trying to get you is essentially the feeling we were shooting for here. You get a chance to see, the incredible graphics that we're able to create on the Wii U. We're able to just do so much more on the Wii U that it was limitless really on what we could do graphically, which was very exciting to be able to do that. Here's an example actually of Cranky killing one of the enemies that none of the other Kongs can with his cane. Anything that's spiked, he can basically destroy. Now, I mean, one of the things that, with this game that I love is, the HD graphics and the visuals and the level of animation, similar to sort of Super Mario 3D World, is really sort of truly beautiful. Tell us about, the Wii U's got the gamepad, as you know, Joel. When you're sitting there, you can play on the couch. You don't even have to play on the TV, so your wife can watch TV. You can play there on the gamepad. Yeah, she does. That doesn't annoy her at all. She watches that. Tényleg egy ilyen játékról ennyit beszélni, most hát tényleg arról beszélnek, hogy gamepaddal lehet játszani a játékot. Tehát nagyon nincs erről mit mondani, igazából is húzzák az időt. But tell us about, gamepad, how are you using that for this game? Yeah, you can switch over to the gamepad and use it. It's just a very nice convenience, and it feels good to play it on that. You can also nagyon jó just érzés use the játszani gamepadon. The Wiimote, ezt a the Wii játékot. remote control with an nunchuck, and you can also use a Pro controller. Mix it up however you want. Többfajta kontrollert is Now, as we használhatsz. go through this game, we know it's coming in February. We've seen some stuff here. Tell us, is there more to surprise us with on this game as we move forward to February? Spoilers. We can't tell you, Egy but kis spoilert there's absolutely a lot of cool content elmondtok. that you're going to see in this game. Remek tartalmakat fogtok megismerni majd a játékban. We're not going to reveal the fit for you. Jeff, actually, you're not in the game this time. I'm sorry, we got to break that news. Well, we're still trying to get you in Smash Brothers, right? Yeah, just keep voting up the petition. That's all. It's 100,000, you said, right? We'll see what it needs to be for Mr. Sakurai to really consider it. All right, Reggie, what do you think of the the Xbox One and the PS4 and all that? This industry loves brand new hardware, and anything that's good for the industry is good for Nintendo. So, they're having a fantastic launch. Kudos to them. Fantasztikus This industry, it's all about what happens 6 months down the road, what happens a year down the road. So you're going to kick their ass. You said that. You said that. I think you said that. I think I just repeated what he said, didn't he say? So, look, for us, what we love to do is bring great new games, innovative gameplay. That's what Nintendo's known for. And as long as we do that, we're going to drive our hardware business. We're seeing that right now with 3DS, and we're seeing it right now with Wii U as well, on the backs of Super Mario 3D Szóval hallottam, hogy énekelni fognak. It is. 3D World is doing quite well here in this market, so that's How much money have you made? Talán félre hallottam Joel, I szerintem. love these questions. I love these questions. Blunt time. Beating some other big games?
in terms of sales, Super Mario 3D World? It's going to surprise people how it's selling? Look, it's not surprised us. You know, what we'd love to see are all of the articles that have come out. All of the articles that have come out saying that, you know, for this holiday, Wii U is the system to get. That's come out by Time, by Forbes, a variety of different outlets. And again, what the Wii magazine also said that. Well, there is no Wii magazine unless you're publishing it. Nintendo Direct. Is that a new business? I make a personal version of it every week. You know, so what people recognize is, look, right, having pretty hardware is one thing, but you need games. Az, amit az emberek észrevennek, az az, hogy most egy erős konzolt birtokolni, az még nem minden, hiszen kell hozzá játék is, és mi elhozzuk nektek azt a változatos játékot, ami kelleni fog a next gen konzolatokhoz. I'm sure you've seen all the photos that they put online of you, manipulations? I've seen the memes. Hopefully there are going to be no new Igen, ones. és most beszélnek arról, hogy ezek a fejlesztők egy kicsit már kezdenek mémmé válni. Well, there is the Reginator, of course, everyone knows that, Itt right? van a Reginator, Photoshop ez you as a egyik Terminator. mém. There's also you holding a rainbow. There's my body is, can we get one of those, Reggie? My body is ready. My body is always ready for you. Oh my God, I like this works. All right, what do you think of the body is Reggie, of course? What do you think of how the internet has embraced your memeness here? You know, it's been fantastic. It's been totally unplanned. Tényleg teljesen fantasztikus. Teljesen nem volt tervevéve, hogy a fanok ennyire viccesen fogják fel a dolgokat. De egy olyan cég, mint mi, nagyon különlegesnek és viccesnek tartjuk ezt az egészet. Why don't you give us what Cranky Reggie looks like? What Cranky Reggie? Miért nem mutatjátok be, hogy miről szól a Cranky Reggie? You know, Cranky Reggie, what I should have done before coming here is get one of those walking sticks, because if you were going to ask this question, I was going to beat you over it, and you know that'd be a Cranky Reggie right there. But the fans may have their sticks up there on the internet. All right, well, we'll see. Obviously, very exciting that you guys are going to be doing a new Donkey Kong, and hopefully more from you guys in the future, right? Ready to go back to Metroid? You never know. Never know. All right. Got one team or two teams down there at the studio? Can't tell you. Nem mondhatom meg, hány csapat dolgozik ezen a játékon. Melyik sem. Nagyon nem leszek gonosz. Thanks you guys for stopping by the VGX. Over to Mr. McHale. Köszönjük, hogy beugrottatok hozzánk. As we mentioned earlier, we want tonight's VGX to be totally interactive. Just like Szeretnénk interaktívnak tartani a show-t. Például itt van egy tweet, amit most kaptunk meg. Fel fogom olvasni. At those Angie Pants says, I thought I didn't really have anything going on today. Úgy hittem, hogy ma semmi se fog történni. Aztán rá eszembe jutott, hogy ma van VG. Látod, ezért élnek emberek, hogy nézzenek minket. Te jó érzek a dumák. E3, right? Remember you, E3? Yeah, right. Emlékszel az E3-ra? Ó, az E3 az semmi hozzánk képest. Nem találsz sehol ilyen azt. Ez nagyon kezd. Ez az online-ározás. Jeff minden órában új réteget vesz. Még ötletesek sincs, milyen messzire fogunk még menni. We premiered 2, and there are literally 340 games we're premiering today. All right, everything that the internet wants, right? Tényleg több száz játékot fogunk még bemutatni, és eddig csak 2-t tettünk meg. Viszont már lement 1 óra a műsor idejükből. Tweeteljetek ahhoz, hogy unlockoljátok a World Premiere-t. Stop debating about whether it's pronounced GIF or GIF and tweet it to us. By the way, you're both wrong. It's pronounced GIF. Hashtag VGX and send. Do it. Now, if we can just get a spam bot to retweet me 100,000 times, we're golden. I can go home early. That would be great. No, I'd stay the whole time. Ha spamolnátok és retweetelnének, akkor minél hamarabb hazamehetnénk, és annak örülnénk, de szeretnénk látni és játszani ezeket a játékokat. Jeff, melyik volt az a játék, amit a leghosszabb ideig játszottál? Kitoltad az egész GTA 5-öt egy hétvégén?
Volt más játék, ami ilyen volt? Több száz órás. Például a Skyrim. És több 100 órán keresztül játszottam. És most itt vannak a legjobb sportjátékok jelöltjei érkeznek most. A legjobb sportjátékok. NBA 2K14. Hány bört akarnak lehúzni még ugyanazokról a sportolós játékokról, kérdezem én. Viszont most már közönség egész életűnek tűnik. Vajon ezek még mindig ilyen paint-tel összerakott képek, vagy ezek már rendes animáltak? Én tudom, hogy a FIFA-nál most már idén, a Next Gen FIFA 14-ben már rendes animált közönség van. De aztán lehet, hogy rácáfoltak. És MLB 13. Hát ez egy tipikus amerikai sport, én úgy vélem. De mondjuk nekem van osztálytársam, aki baseballozik. Ez egy jégkorong, ez egy szép sport, szép brutális. Szóval ezek voltak a nomináltak. És a nyertes NBA 2K05. 2K14. For NBA 2K14 is the NBA. Tehát az NBA nyerte. És itt vannak ilyen beszámolók. Ezt most nem tudom eldönteni, ez a játék grafikája, vagy csak pihennem kéne. Emberek. Köszönjük felirat, a támogatásokért. Good news, South Park masterminds Trey Parker and Matt Stone will be here in just a minute to present Game of the Year. That's right, we're doing it a little bit early. Twist things up. I can't believe that you got them to actually come here. That's amazing. Matt and Trey will be here. They got the South Park game. We got to look at that coming up. It's a lot of cool stuff, Joel. Believe me, I'm taking all of it with me. I'm sensing your enthusiasm. I brought 5 bags with me to take all this stuff, including a lot of the stuff you guys 5 táskát hoztam, hogy elhozzam ezt a sok dolgot. Well, now we're going to get to another great world premiere, and I'm really excited about this one. This is a new Xbox One game. Egy új Xbox One-os játék. You still have to tweet us questions for the game's developers using the hashtag VGX Quantum Break. This comes from the guys at Remedy that made Max Payne and, of course, Alan Wake. And now you're going to get the first look at the gameplay of Quantum Break. Really excited to show this to you. Let's hear from Sam Lake. Na nézzük. World Premiere. Egy új Xbox One-os játék, a Remedy. Hey, I'm Sam Lake, Creative Director at Remedy. I'm here to give you a crash course into the crazy, exciting world of Quantum Break. This is a revolutionary entertainment experience that combines a cinematic action game and a high-quality live-action show. Tehát ez egy hatalmas nagy innováció. Science experiment at Riverport University goes horribly wrong. Nagyon rosszul végződik egy tudományos kísérlet. És anomáliákat kell megoldani, amik időeltolódásokat okoznak. És a hőseinknek are present during the experiment. They all gain powers to manipulate time. Both Jack and Beth are playable characters. Mind a nő és a férfi is játszható karakter. Quantum Break is an action game egy akciójáték. Intenzív, mozi-szerű lövöldözésekkel és dinamikákkal. A Quantum Breakben az idő pillanatok alatt megtörik és hatalmas pusztításokat okoz. És a csávónak olyan a hangja, mint hogy mindjárt valódna. Képzelem, mennyire élvezhette fel magam ezt az egészet. Egy egyedülálló élvezet. There are a number of time powers at the player's fingertips. The player needs to master all the time powers. Játékosnak ki kell maxolnia ezeket a time power-öket, amikből egyszerre csak 10 van, vagy összesen 10 van.
Számunkra egy álom lett valóra ezzel a játékkal. Mindent megtanultunk az interaktív sztori meséléstől, az Alan Wake-ből és a Max Payne-től. Sokkal magasabbra emeltük a lécet, és mindent egy játékba raktunk bele. Egy Ultimate Remedy élményt létrehozva. Quantum Break. Érdekes játéknak tűnik egyébként. Looks awesome. That is Quantum Break for Xbox One. Gyönyörűen néz ki, ez volt a Quantum Break Xbox One-ra, és itt vannak a Remedy ganok. Köszönjük szépen, hogy jöttetek és csatlakoztatok hozzá. Gyönyörűen néz ki a játék, amit láttunk. E3-on bejelentettétek és beszéltetek róla, de most láttuk először a játék, bármit a játékról. Meséltek egy kicsit. Ez a Remedynek első akció Xbox játéka. És milyen érzés Next Gen-re menni? Hát először is köszönjük szépen, hogy meghívtatok ide minket. Ó, miénk a megtiszteltetés. Nagyon jó itt lenni. Szóval az akció, amit ott láttatok, there's a number of those, so our lead characters, Jack Joyce and Beth Wilder, as well as our main bad guy, Paul Serene, will all have a number of time manipulation volt csak azokból az akciókból, amiket majd a fő rossz fiú és a két fő karakter fog nektek elhozni. Következő alkalommal többet fogunk mutatni magából a Quantum Breakből is, és hogyan is kell hogy játszani. De Next Generáción rengeteg dolgot fogunk csinálni. That Sam talked about there, that where time stutters and fails and violence például, hogy skips az idő forward megtörik, and az backwards, there are these massive moments of death and destruction. So és rengeteg halált és pusztítást hozza maga we're után. able to rewind and forward every object within the environment. So that's truly next gen. Another thing Minden that we're doing there is on the előre story és hátra side, tudunk mozgatni az időben, és ez teljesen next generáció. we have an emotionally engaging characters. You saw that some A of the stuff in the karaktereinket Sophia scene érzékenyen there. fogjuk The faces megközelíteni. look just Érzelem fog absolutely kialakulni. amazing. Az So arcuk például we have actual elképesztően néz digital ki. doubles of our characters where we're really capturing every nuance and every intricate detail of the actor's performance on screen. And that's not just in cutscenes, that's Maguknak a színészeknek is minden egyes arcvonását, szájmozdulatát és reakcióját fölvesszük, és megjelenítjük a játékokat. Tehát ez teljesen next gen. I just wish Játékokat TV-showban is bemutatták, igaz? So jet lag, I can't stop talking. I understand. But we do. I mean, we have an amazing character team. We have some of the tényleg best rengeteg console developers from all over elképesztő the world karakterünk come to our lesz, studio to akik do the stuff bejöttek, that we're olyan doing. színészek, akik bejöttek a stúdiónkba, és élvezték felmondani tényleg az egészet, és tényleg olyanokat csináltak, mint senki más videójátékokban. Nagyon izgatottak vagyunk ezzel kapcsolatban. You know, we often kind of hint to our previous games and kind of this big multiverse. So in Alan Wake, we had hints of Max Payne there, and the Remedy multiverse. You know it existed, Joe. I live in the Remedy multiverse. So that's cool. But I mean, I just want to say, I think visually what you guys are doing, really exciting. Azt szeretném mondani, hogy például kinézetre nagyon elképesztő munkát végeztek. Számunkra egy igazi élmény az Xbox One-ra játékot készíteni. Tons of stuff with gameplay and taking storytelling further. How long is it taking you to make it? Mennyi időbe telt elkészíteni? Még mindig készítjük igazából a játékot, de teljes erővel. Fejben már van egy bejelentési dátumunk, de ezt még nem mondjuk el. Május 14-e. Ha vannak kérdéseitek, akkor Twitteren írjátok meg, milyen interaktív a show. He asked, will the game be more heavy rain style than standard gameplay? Hasonlítani fog a Heavy Rainre a játék. Azok, akik Remedy gémekkel játszottak eddig, azok tudják például a Max Payne-nél, hogy próbáltuk belerakni a történetmesélést is egy akciójátékba, és igazából ez inkább egy akciójáték lesz, hatalmas nagy effektekkel és lenyűgöző jelenetekkel. Hogyan hat a játékosoknak a döntései a játékra, illetve a játék kifejlettére? Ez egy nagyon jó kérdés.
Ezek a sok döntések mindig egybejönnek, egybegyűlnek, és jönnek majd egy ilyen időtörések, amikor a fő rossz gonoszsal találkozunk, és ezekben a pillanatokban láthatjátok, hogy ezek az időpulzálások ilyenkor történnek a legerősebb dolgok, és a játékosok különböző idővonalakban tudnak mozogni, és a játékoson múlik, hogy milyen döntést hoz majd, és így fogja majd elérhetővé váltani, unlockolni a következő élményt. Well, we're not really worried about it. I mean, you know, I think a lot of people will pick up Finnish on the way. Yeah, that's how I learned a number of languages too. Okay. All right. So before we go, we have another reveal. Még van egy Remedy is working on another new project. I suppose. A Remedy másik projekten is dolgozik. A different scale. How big are we talking on a different scale? Well, we do have multiple projects. We do have multiple projects, and you know, Quantum Break sok projektünk van, de Quantum Break a humongous project and a massive undertaking, a big entertainment experience. But Johannes here maybe could tell a little bit about the other projects we're working on. De vannak más projektünk is. Amiről Johannes fog beszélni. For the medium, it's a big project. You know, we really wanted to push the envelope of what we can do on these devices. So, you know, it's really fun to be here and you know, give you all a glimpse into our next iOS game called Agents of Storm. Not yet. I'm going there. Yeah. So. This here is Agents of Storm, you know, it's a development build that I got from home, but you know, it already looks gorgeous. You can see the 3D immersive islands that we have here, you know, makes an atmosphere that is, you know, really unique and hasn't been seen on, you know, these devices before. Have you seen something like this? Láttál már valami ilyet? Igen, láttam már ilyen tabletet. Beszélj egy kicsit a játékról. A küldetésed az, hogy felépítsd a bázisodat, csónakokat, hajókat, és menj csatába. Mi szeretjük a Remedy-nél a csatákat. Light touches of story and characters to here, and you know, we're just having tons of fun making this game. You know, it's such a cool project, and the gameplay here is it's you know very it's simple, but yeah. When will this be out? De mégis nagyszerű. So this is coming out in early 2014. 2011 első felében fog kijönni a játék, méghozzá január 1-én. Az igen. But it's a reverse tower defense action strategy game. Ez egy védekezős, támadós, full 3D-s akció stratégia. iOS has been good to Finland, so amiket úgy néz ki, ilyen tableteken fognak működni. Köszönöm szépen, srácok, köszönöm, hogy eljöttetek. Ó, mi köszönjük. Imádom, hogy kinézem. Szóval ne felejtsük el, hogy a nézők döntik el, hogy kik nyerik ezeket az awardokat, és a VGX, tehát a Vote pont ott látható az e-mail címben mondom. Weboldal cím, na. Kezdek fáradni. Egy kicsit zavar, hogy mindenki ennyiszer mondja ki a generációs szót. És ugorjunk vissza a Character of the Year-re. No. Then why are we here? Because we might have had won an award. Have had one? It seems like a long way to travel for a remote probability. There exists a reality where we've got this thing sewn up. But not this one. There's only one way to find out. Well, I do hope they're quick about it. We're due in Rapture by 10. All right, well, things are moving quickly here at our loft in the Park Showroom in downtown Los Angeles, and now is a good time to mention that we're giving away free codes for the Chivalry Medieval Warfare video game. They just released a new Deadliest Warrior expansion pack. Chivalry Medieval Warfare-ről van egy, szóval most egy új kiegészítőt adtak ki. By tweeting with the hashtag VGX Chivalry. Check this out. És valami ajándéka, és itt a Plants vs. Zombies 2. It's About Time. Best Mobile Game nominálás. The Future of Gaming Revealed. Itt most ilyen vágóképek vannak. Valami technikai baki történhet egy valószínűleg. Hogy így hirtelen ilyen bevágás van.
És már is folytatódik tovább. Welcome to hour 2, Jeff. How are you? I'm good. We're 1 hour down. We got 2 hours to go. We've got a lot of great stuff still to reveal, Joel. Yeah, we've already met. Még mindig rengeteg dolog van, amit bemutat. Yeah, we got a concert. I'm not even reading the prompter. Lesz egy koncertünk? Imagine that we go up and we just talk about how cool games are. We got so many great things coming up. Yeah, we never introduce anything. We would just be chatting, just talking about the great Sosem games, the great mutatunk be year in semmit, games, csak guys. csetelünk. Yeah, so far it's been the greatest year in games ever, De right? mégis nagyon jó étlenül. Tényleg itt vannak az év legnagyszerűbb játékai. És egy hatalmas nagy bejelentést fogunk tenni hamarosan, amihez mindjárt eljutunk. De még nem tesszük. De ha nem tesszük, akkor szerinted kritizálni fognak minket? Figyelj, így is vannak 5 nominálásunk, 5 jelölésünk, amire nézők szavaztak, és azokat is megmutatjuk hamarosan. You know, if you haven't stretched out, just stand and flex your thigh muscles so you don't suffer from deep vein thrombosis. We've got world premiere videos every 15 minutes, breaking news, exclusive demos, and many other phrases that basically mean video game commercials. In a moment, Trey and Matt from South Park will be joining us to present the Game of the Year Award, and we'll get an exclusive new look at their game at South Park, The Stick of Truth. We're thrilled to have Trey and Matt as part of the show. Normally, they would be crouched in front of a computer, rushing to finish an episode of South Park. Today, they're taking the day off so they can crouch in front of a different kind of computer and read a teleprompter. We're honored. Yes, we are really excited to have those guys with us because they are true gamers. Plus, we'll unveil a world premiere from Bungie's MMO shooter Destiny. They just announced the release date coming next September 9th. And Respawn Entertainment's Vince Sempel will bring us a huge reveal from the upcoming next-gen shooter Titanfall. I'm really excited to share that footage with you guys. Na, a Titanfall footage-ra nagyon kíváncsi vagyok, mert az is lesz. Broken Age mastermind Tim Schafer drops by for a demo, and he has a big announcement about his game, which may or may not involve a famous hobbit. Yep, looks like they're finally making a game about Ryan Seacrest. Got you again, Ryan. I'm sure Ryan's watching the stream right now, well, he's got to jack his chair up a bit to get to see the monitor. All right, all that plus a few more surprises in the awards for Best Independent Game and Game of the Year coming up in the next 60 minutes of VGX. So let's kick off the hour with something you've all been waiting for. The Adjunk game is nektek rumored valami to olyat, have as amire much mindenki content várt. as a whole season of the TV show it's based on. Egy olyan játék, ami annyi tartalommal bír, mint egy egész sorozat, teljes évada. Itt a World Premiere, South Park, Stick of Truth. Úristen emberek, ezt nagyon várom. Itt a South Park. I'm going to teach you how to use a ranged magic attack. It's not easy, but being able to cup a spell from a distance can save you in battle. Allow me to demonstrate. Yeah! Let me show you one more time. Watch closely. Yeah! You see how it works? Now you try. Way back from where you're standing. Cup the magic, throw it at your opponent. Yes, yes! But now let us see how you fare against a real opponent. Hey, Malkinson! Malkinson, could you come help us with something? Don't have to test this, come sweet. Yes? Hey, Scott, could you spar with Douchebag real quick? He's gonna try a new move. On guard! Now, Douchebag, cup a spell! Dude, that was sweet! You threw that shit right in Scott's face! Alright, Scott, go back to your post. Thank you. Use it wisely in battle, Douchebag, and never on a man's boss. How badly did they rape you? I am a level 10 bot. I shall make haste to Koopa Keep. Sunshine! How am I supposed to do all this? Hát emberek, erre a játékra nagyon Tonight, we're shaking things up and getting straight to one of the night's biggest awards. Our presenters are two men who, like Rodgers and Hammerstein before them, are Tony Award winners and avid gamers. Please welcome Trey Parker and Matt Stone. Trey Parkert és Matt Stone köszönhetjük. Két úri embert, akik az előbb említettem, ugye? Welcome to the future of award shows. Movies are dumb. Television is dead. A tévé halott, a filmek hülyék, a videójátékok a jövő. We've been working on our video game now for the past 26.5 years. We have one level kind of done, Több mint 26 éve dolgozunk játékokon. Which is why tonight's nominees for Game of the Year are so impressive to us.
És ezért tényleg meggyőző ez a nominálás. Ez a legnagyszerűbb dolog, amit az emberiség történelmében elértünk. És ezek nem mások, mint Game of the Year. Tomb Raider. Itt vannak a Game of the Year nominálások. Az évjátéka. Emberek, most dől el, hogy melyik játék lesz az évjátéka. Bioshock Infinite. A Tomb Raider nagyon szeretem, a Bioshock sem egy rossz játék. De még mindjárt jönnek nagyobb címek is. Super Mario 3D World. Hát, Super Mario Game of the Year-től sajnos nagyon messze el. Legalábbis szerintem. Bár elég jobb pofának tűnik. És igen, számomra nagy kedvenc a Last of Us. És a másik nagy kedvencem a GTA. Emberek, ti mire tippeltek? Melyik lesz a Game of the Year 2013 legjobb játéka? And the winner is És a nyertes? Grand Theft Auto 5. GTA 5. Nem meglepetés. Az úriember ott balszélen, olyan kapusznis felsőbe, ő Trevornak a szinkron hangja. Hello mindenki, köszönjük. És éppen ezt a díjt ennél jobban nem is lehetnénk megtisztelve. Nem tudunk mindenkinek nyilván megköszönni, de mégis szeretnénk azért Rockstarnak megköszönni a kemény munkáját, amiket a néhány évben belefektettek GTA-be. Ez egy nagyszerű út volt, utazás volt számunkra. És személyesen szeretnék gratulálni a többi nominálásnak. 2013 év egy nagyon nagyszerű év volt a videogame industry-nek, az játékiparnak. Köszönöm szépen minden vásárlónknak. Ti vagytok azok annak, hogy mindig játékokat készítünk. Köszönjük szépen a Rockstarnak, tényleg megérdemlik, remek játék volt a GTA. És az év egyik legnagyobb meglepetése egy kis indie játék, amit szintén nomináltak az év karakterévé, az év játék karakterévének. Érdekes, hogy Sims nyelven beszélnek, legalábbis szerintem. Szerintem Sims nyelven beszélnek. Yeah, head to Twitter and vote for our next world premiere video by tweeting with the hashtag VGX The Division or VGX The Witcher. But first, Mega 64 pays tribute to Gaming Bros everywhere with their very own award show. You might need to turn the volume down first. There's a lot of yelling. Tekerjétek le a hangerőt, mert kemény kiabálások fognak következni. Yo, what up, America? Yo, what's happening? We're Todd and Aaron. And yo, VGX, you need some better awards for your troopers. So we're gonna give you the Todd and Aaron Best of Award. Yeah, check it out. Most anticipated next-gen game. It's the time. Time. Call of Duty and Madden. What are they gonna do in the next generation? What are they gonna do? Minority Report is here, ladies and gentlemen. Game franchise that does not need to return for next-gen. Zelda. Come on, we played it. I played it. Why don't you spice Ezek a játékok, amik nem jönnek meg Next-Genre, Zelda. Egészen ezzel játszottam, ez volt a kedvenc játékom, sokkal jobb, mint a Call of Duty. A legkiszámíthatóbb következő Next-generációs konzol, PlayStation 1. A legnagyobb cég, aminek vissza kéne menni óvodába, Microsoft. 360 után egy, hogy oldottátok meg?
azok a cégek, amiknek a leginkább egy új konzolra lenne szükségük, a Nintendo. Az év legjobb vicce. Az újja. Ezt nem is tudom, mi például. Legvisszavezetőbb cím. Man of Steel. Legrosszabb eset, ha minden, nem mondd meg, hogy mit tegyek. Nem, jó színű. Legviccesebb dolog. Kamu bajszok. Motion controls! Közben most veszem észre, hogy nem tudok kommentet írni YouTube-on, mert azt írják, hogy hiba történt. Köszönjük, srácok, ez nagyszerű volt. Ma este még van hátra több World Premiere is. It's a futuristic shooter from Bungie, the folks behind Halo. And tonight, they've given us never-before-seen footage from the game. Here's our world premiere look at Destiny. A Destiny-ről. Úristen, srácok, ez melyik játék? Hajaj. Ez szándékos volt ezek szerint, jó van. Szivatják a nézőjüket, nézzétek oda. Nem néz ki rosszul. Nagyon nem néz ki rosszul. Kifejezetten jól néz ki. De elég semmit mondó ez a trailer szerintem. Tehát, hogy nem tudom. Tényleg nagyszerűen néz ki, de nem akarnak többet mutatni, hogy bármi karakterek, bármi szinkronhang is lenne ebben a játékban. Közben chatten Lord Gaming 3 írja, hogy szerint a Call of Duty Ghost volt singleben az év legjobb FPS játéka, és multiban pedig a Battlefield 4. Valamilyen szinten egyet is értek vele, bár mondjuk nekem a single player a kodban egy kicsit csalódás volt. Single playerben én inkább a Metro Last Flight-ot említeném meg az év játékának, illetve az év FPS játékának. Destiny. Válj legendává 2014-ben. Hát látunk ennél már jobb premiereket is. 9.9-én fog kijönni. PS4-en fog először megjelenni. 5 percen belül jön egy következő World Premiere, de először beszéljünk két karakterről, amik sose fognak meghalni. Donkey Kong országából. Már találkozhatunk két követő. Strangest rivalry in competitive Donkey Kong since Billy Mitchell faced off against Steve Wiebe. Check out this short 5-minute film. És most egy rövid 5 perces kis filmet láthatunk kultúra rovatként. Már megint egy régi Donkey Kongos játék kerül előtérben. Nem tudom, hogy vagytok vele, de ezek engem annyira nem érdekelnek. Lord Gaming mindenképpen ajánlom a Metro Last Flight-ot, próbáld ki. My name is Hank Chen, I'm 39 years old. I graduated from Harvard. I am currently a plastic surgeon and I hold a world record for Donkey Kong. Egy plastikai sebészorvos úr. Orvosi diplomával rendelkezik. Surgery and Donkey Kong is that they're both fine motor skills. A hasonlóságokról beszél a műtétek és a Donkey Kong között. Sőt, még ki is emeli, hogy ugyanaz a kézügyesség szükséges hozzá. Elég érdekes egy fickó, azt tuti. De majdnem amják. My name is Vincent Lemay. I'm a Donkey Kong player and a meathead. Ez egy Donkey Kong játékos, Vincent. Ez izomkoloxus. I would compare Donkey Kong to bodybuilding because
A Donkey Kongot a bodybuilderkedéshez hasonlítaná, testépítéshez, mert ugyanazokat a dolgokat csinálod újra és újra és újra, és mindig ugyanaz a dolog történik, de újra és újra túl kell venned rajta. Hát ez nem biztos, hogy annyira pozitívan hangzott egyébként. I'm traveled from Quebec. It was like 12 hours trip, and right now we are at Denver, Colorado for the Donkey Kong competition. So there's like 30 people that want to be the best at this game. I don't really care about winning. The only thing that I want is to be the champion Hank Chin. Nem akarok nyerni igazából, hanem csak részt akarok venni ezen a versenyen. Illetve le akarom verni ezt a kínai sebészurat, ez az egyetlen oka, hogy itt legyek. Hank egy tényleg nagyon sikeres ember az életben, de nem tűnik bajnoknak. Inkább csak egy vékony fazonnak tűnik, akire nem lehet felnézni. Most nézzétek meg engem, rám föl lehet nézni. Come on. Vincent has become a rival now. The way it started was, when I had the world record, and back then he was maybe an 800,000 point player. He just would start picking on me, and I was like, who's this guy? I have the world record, and he's an 800,000 point player. Who's this guy that's picking on me? And then we just, senki nem volt még akkor, amikor ő világbajnokká vált, mármint a kínai. És hogy elég szépen felküzdötte magát az utóbbi időben, szintesenből, 18 000 pontjáról. Tényleg bajnok leszek, ez egy tény, állítja az izomagy. Akkor mondom, elkezdett érdekelni, hogy a sebész nyer, vagy az izomagy. I don't feel like Vincent is nipping at my heels. I'm not too worried about him. No matter what nem aggódok éppen az izomagytól túlzottan. Én nem szeretném látni újra a sebész urat nyerni. Na most tényleg nézzétek már rám. Donkey Kong and the marathon have a lot in common. In both, you have to pace yourself, és a maratonnak rengeteg közönsége van. Mind a kettőre fizikailag és mentálisan is fárasztó. 2 órán keresztül ott állni a gép előtt és játszani, tényleg fárasztó. Ügyesen gondolok. Ki fog nyerni? Az agy vagy a muszkli? És persze, hogy a muszkli fog. Hank has currently taken the lead, and he's on his last barrel board, and he has 2 men in reserve. Közben Martin valónak elnézést üzenem, hogy a last life mindenképpen lesz. Számomra. It's impossible to play this game a lot without being fucking pissed off. Lehetetlen ezt a játékot anélkül játszani, hogy nem cseszve fel az agyunkat. Nem válhatsz anélkül igazi játékossal. És úgy néz ki, hogy a sebészorvos úgy nyerte idén is a világbajnokságot Donkey Kongban. Csesszétek meg a Donkey Kongot. Elmegyek, és elfelejtek mindent a Donkey Kongról. Vincent nem, hogy második, nem, hogy szorosan maradt le mögöttem, de 10. lett. Nagyon legyőztem őt. De még a sebészorvos úr is csak a 3. helyet tudta elérni a világbajnokságon összesítve. Illetve Vincent, bocsánat, az izomagy lett 3. Vincent ugye a sebészorvos úr egy első. Rengetegen figyelik a streamünket, és ez egy hatalmas nagy biznisz azért, nem gondolod? Több mint 4 milliárd ember néz minket jelenleg. This is really exciting because this is a guy I've loved for so long, and we now have him live on the VGX stage. Not just you, Joel, but Tim Schafer is with us. Tim is, of course, the creative genius behind Brutal Legends, Psychonauts, and Grim Fandango, and his latest is the Kickstarter-funded adventure game Broken Age, which raised over $3 million. $3.5 million. Úristen, aki több mint $3,5 millió adakozott ez a kockás inges fazon Kickstarteren. Ez egy olyan program, vagyis weboldal, ahol ilyen kampányokat lehet támogatni.
És ez a fazon több mint $3,5 adakozott egy játékra. Méghozzá a következő játékra, amit remélhetőleg mindjárt látni fogunk. Gyönyörűen néz ki, mesélj róla. As you know, they're a beloved forum that was. Why did you stop making them? Well, like publishers got interested in making other kinds of games, but we still got like letters from fans, before, and like from Jeff saying, "Why don't you make another one?" I didn't send you money, and now people send Az you előző money játékainkból rengeteg fanlevelet kaptunk, rajongói levelet, és úgy gondoltuk, hogy miért ne csináljunk egy új játékot. Úgyhogy Kickstarter-t csináltunk. Csak $400,000 kértünk, és mégis $3,5 sikerült összegyűjteni. Most elbizonytalanodtam, hogy a csávó maga adakozott-e $3,5, bár így nem hiszem. Szóval pontosítom magamat, maga a Kickstarter program $3,5 millió ért el, és ez a fazon indította el ezt magát a programot. Szóval elnézést kérek a kis pontotlanságért. Nincsen emberek, aki egy ilyen indie játékra $3,5 millió adakoznak. Legalábbis remélem, hogy nincs. Szóval ez az alak, most a játékbeli szereplőről beszélünk, fölsétál a mennyegbe, a fellegekbe, és felfedezi ezt az izgalmas őrült környezetet, ami gyönyörűen néz ki, és inventory itemekkel, tárgyakkal kell megoldani különböző puzzle-okat, feladványokat. És ezt azért raktuk bele a játékunkban, mert ezt a játékot a támogatóknak készítettük főleg, és ők visszajelzések alapján erre vágytak. Which kind of implies you've seen this person in bed if you do recognize the story, so might wait till he talks. Hi. Amúgy Marcival egyetértek, hogy nem hozta a Ghost a tőle megszokott kodot Fili. Az eddigi kod színöklérekkel elégedettebb voltam, mint a mostani. Nice. You can recognize from the beard Jack and the Black. Jack Black fit in the Te jó ég. I mean physically. He's huge. It's a 2D game and ő maga, Jack Black, az a nagy meganimált karakter, ő kedvenc színészem, egy hollywoodi színész és a Tenacious D-ben, egy énekes és gitáros. We might say fraud. He's leading a cult. Ő maga a szinkronszínész, és őt is alakítja meg ez a szakállas fazon. We call it a hyperbuoyant cloud. Ez már nálam egy pluszpont, mire abszolút kedvencem. De ugye Jack Black több játékban is szerepel, például a Brutal Legendben, de például a Kung Fu Pandának is a szinkronszínésze, még egy csomó dologban. Jack's voice is perfect for Brutal Legend, and that's where we met him. And he's a big gamer, and he had the perfect voice for that. So közben menet közben kiderül, hogy Jack Black egy egész nagy gamer, és sikerült behívni őt a stúdióba, és gamer mi voltából szívesen segítkezett felvenni a szinkron hangokat. Hamarosan nagy bejelentést teszek, nem? Igen, ezt egész ideig titokban tartottuk, és szeretnénk is még egy kicsit titokban tartani. Úgyhogy nézzünk is a videót, ami bemutatja a rajongó színészt. Most egy újabb World Premiere fog jönni. Igen. És itt az egyik karaktert a rajongóról mintázták. Nem tudom melyiket. Ó, itt is annak. Vajon látni fogjuk Jack Blacket is? This game. Huh? Shay. Dad, this is great. You can tell he plays adventure games all the time. He does. A lot of experience. I was trying to explain to somebody, they're like, how'd you get him to be in the game? Yeah, and I tweeted about it to let people know because I was super excited that y'all were making an adventure game again. I think that's when I think I followed you then on Twitter, and then you reached out to me on Twitter and were like, hey, do you want to be a part of the game? And then made my dreams come true. I'm an expediter of dreams. Right? It's incredible. Are we starting with the trailer text? Yeah. Yeah.
fantastic. Do you know they changed the name of the VGAs this year to VGX? Right. It's like the VGAs, but dirty, X-rated. Right. Probably. Right. This will probably be our... Or just more extreme. Hát ez egy elég érdekes World Premiere. Let's just do it all. And we are rolling on one. My name is Shay, and this is my life on the incubator vessel Bassa Nostra. Indul is remélhetőleg a trailer. Teleporter, activate. Igen, a srácról mintázták a karaktert, akit láthatunk. Tehát maga a hangja. Hangjáról. I can't really complain. Hey, easy, computer. The ship takes care of me. Igen, és egy ilyen űrhajón játszódik, legalábbis egyelőre. Entertains me. I think in its own weird way it loves me. I know it's hard. You've given up so much. Uh-huh. But I've discovered it's also lying to me. Oh, honey, you can't come in here. I'm working on a surprise for you. Sheltering me from the conflicts raging throughout the És ez galaxy. a hajó el sokszor The hazudik injustices out there that I could be fighting. és But the igazságtalanság ship van. would never let me put myself in danger. De a hajó sosem hagyná, hogy veszélybe hagyná. Veszélybe So it's time for a mutiny. keverje magát a srác. Time to put aside childish Szóval things. itt az idő, hogy félretegyük a grab the hülye wheel of this ship. gyerek dolgokat, és felfedezni a hajó valódi mi voltját, és bevezetni a vihar közepébe. This looks like the place. Ez úgy tűnik, mint a hely. Broken Age. Ez egész kis érdekes játéknak tűnik egyébként. When you tire of child's play, come see me. Elijah Wood. Wow, Elijah Wood. What a jerk, right? Yeah, he made Rice Krispie treats, as you noticed, just to make us look fat. And too bad he knows nothing about the adventure genre. Actually, he plays them a lot, even more than young... I'm joking. I did an interview with him for Entertainment Weekly, and he mentioned one of his favorite games. His favorite game was Monkey Island, Secret of Monkey Island, which I worked on. And I was like, haha, someday, 10 years from now, we'll get him to be in Broken Age. How much did you pay him? That's exactly. Okay, How much did the backers pay him? That's the question. All right, we have a Twitter question. I know you're Van egy excited. Twitter question, amit megosztunk veletek. @melroth. Érkezett He a or kérdés. she or she asks, "Hey Tim Schafer, Azt what are kérdezi. your words of encouragement for a fledgling indie developer?" Hogyan bátorítanád az indie játékfejlesztőket? Just be honest and say don't try. Don't try. No, it's like this Ha is a great őszinték time legyünk, because azt like mondanám, hogy ne you don't próbáljátok necessarily meg. have to get permission from some big company to make something you love. You can actually just put your thing out there, and if people like it, they will fund it, and you can do it. You'll get $3 million, no problem. Yeah, exactly. Brandon Victorin asks, És még "Hey a Tim, Kickstarter-t what was the említettem meg. inspiration for the project?" Well, Mi volt az inspiráció a Did you get projekthez? high or something? No. Sorry. You know, it often happens with like two different stories floating around in my Tudod, head, gyakran and just realize that they can megtörténik fit az, hogy together in really két-három interesting ways. különböző történet áll össze az ember fejében, és amikor az ember ezt összerakja, ezt a lebegő dolgokat, tudod, ezek csak így lebegnek oda bent, mint egy felhőben. Most teljesen így Hanzo Jack Black egyébként. Yeah, we can see Shay on his spaceship. So let's take a look at this. He's in a totally different setting. Fogtuk He's ezt walking around az the spaceship űrhajó where he's been dolgot, raised. ahogy egy ilyen teljesen, ez a gyerek teljesen különleges módon lett felnevelve egy ilyen űrhajóban, ahol a komputer mindent megtesz érte, tehát hogy tényleg tanítja, felneveli, fürdeti, eteti. És ez a srác mégis olyan lesz, hogy tényleg arra megy rá, hogy hogyan tudná meghekkelni magát ezt a hajót. Szóval mesélj egy kicsit arról, hogy két fő karakter van a játékban, és hogy működik ez? Hogy van, mikor, melyik karakter? Hogyan? A két sztori egy kicsit eltér a másiktól. De mégis mind a kettő a fiatal gyerekekről szól, akik eldöntik, hogy hogyan és miként fognak dönteni az életükben. Januárban jön ki a játék. Te vagy az első olyan játékfejlesztő, aki konkrétan megmondja biztos, hogy mikor jelenik meg a játéka. Úgyhogy ezt köszönjük szépen. I was eating cereal when I thought of this idea. Right, and not high. Does he look high?
He's talking to his spoon. It's pretty impressive. All right, and by the way, Joel, you are trending on Twitter. Did you know that? Oh my gosh. Exactly. Is it good or bad? Well, I'll let you read some of the tweets. I had no idea what a nerd Joel was. All right. Well, thank you, Tim. This it looks awesome. This Great, is other than that blurry part. It's a monitor. Even in the future, people haven't figured out how to. Well, once Tim fixes the game, it's going to be great. Awesome, Tim. It's been awesome to show this game off. Visually looks incredible, and the fact it's coming out in January is awesome for the backers and also for fans will be able to buy it. Thanks for backing. Köszönjük szépen a játék támogatását, köszönjük szépen a jutláttén, köszönöm, hogy itt voltál. Tényleg igazán kényelmes itt lenni. Be careful, Tim's game is very violent. És vigyázzatok, a játékai nagyon erőszakosak. És köszöntsétek Brody and Joel. Igen, ezzel a viral rovattal jövünk. Rooster Teeth. Rooster Teeth Productions. And Joel Heyman. You know, Joel Heyman, one of my favorite things about the Úristen, VGX imádom ezt a ceremony is how fazont. innovative they are. Ő csinálja a Letting the rage-quiteket community is. determine who walks home with all the trophies. Bernie, I couldn't agree with you more. So without further ado, the nominees for Best Cameo in a Video Game and or Video Game Presentation segment are... From Grand Theft Auto 5, És itt vannak a nomináltak. Chop the Dog. GTA 5-ből Chop a From kutya. Bioshock Infinite, The Coin. Bioshock. From Van a Call of pénz. Duty: Ghosts, Rock number 53. Call of Duty-ból az 53-as számú kő. And from the 2013 VGX Award Ceremony presentation of Best Cameo in a Video Game and or Video Game Presentation Award segment, Joel Heyman and Bernie Burns. What? És saját magukat is Those guys are awesome. They are a complete lock. Just a look, guys. I'm sorry, you can't actually give yourself. Bocsi, de saját magukat nem nominálhatják. Menj már innen! Menj innen! Menj innen! Mi majd tudjuk. Most csináljunk, amit akarunk. Mi vagyunk itt. Istenem, elnézést kérünk. Szóval, a győztes... Derek. Ki az a fenn az a Derek? Az az ember vagy Derek. How do we lose an award that we rigged for ourselves? És Derek nyerte a díjat. Menj innen, Derek. Congratulate all the nominees. Jó van, ezeket nagyon szeretem, ezeket a fazonokat. We're halfway through the show. Does that mean you're going to take a layer off? Yes, let's do it. All right, we're going to off. All right, you want to do that? It's up to you. Do it. Take the jacket off, Joel. You'll see next. It's coming. Next. That'll be a reveal after this. I'm scared. And now it's time for you to seize power the only way modern humans truly can, by frantically tweeting. And every time you tweet with the hashtag VGX, we get closer to showing you a surprise world premiere game announcement, and we are getting pretty damn close right now. You're right. VGX trending number 1, Cranky Kong number 2. Wow. Joe McHale's like number 6. I'm not even on the list. That's ridiculous. I'm mad for you. Plus, you already told us what you want to see next via Twitter. And we have no choice but to obey you because the internet is just that powerful. Also, I've been told you have my family at an undisclosed location. Please do not hurt them. So here's the viewer-requested world premiere gameplay trailer for The Division. Check it out. The Division. És a The Divisionről fog érkezni most egy gameplay world premiere trailer. Massive Entertainment, Ubisoft játék. Gyerekek, ez az egyik játék, amit a legjobban várok. Developed to create the deep and vast universe of Tom Clancy's The Division. Never before has a video game reached this level of detail. This chaotic and decayed New York City is enhanced by a dynamic day-night cycle. The rendering engine supports volumetric lighting,
to add atmosphere throughout the environment. As in film production, Snowdrop uses a light probe system that captures lighting realistically in both outdoor and indoor scenes. To enhance immersion, surfaces react with unprecedented physical accuracy. Snowdrop's powerful particle system reacts dynamically to a vast range of environmental factors, including light. By harnessing next-gen technology, Snowdrop's shader system allows the world to react to the constantly changing weather. We live in a fragile world. The Snowdrop engine makes this world a reality. Be prepared to enter the next generation of gaming. Hát ez a Snowdrop motor, ez valami elképesztő. This world premiere is presented by 47 Ronin in theaters Christmas Day. Ja, és egy reklámot láthattunk itt a 47 In Roninról. 2013, indie games made us laugh, they made us think, and they even made us shell out $2 for in-app purchases. I'm gonna move around as much as the cameraman does. It's like I'm more drunk than I already am. Here are the nominees for Best Independent Game. Itt vannak a nomináltak a legjobb indie játékokra. Best Independent Game. Tehát a független játékfejlesztő. Kentucky Route Zero. Gone Home. Ez Gone Home, ez egy elég pofás játék szerintem. Papers, Please. Get into Papers, Please. The Stanley Parable. És akkor nagy kedvencem a Stanley Parable. You heartless bastard. And the winner is Stanley Parable. Gone Home. Ne. Yeah. Hogy? Come on. A győztes Gone Home. We now take you to the only place in the universe where independent video games could possibly be produced. Portland, Oregon. Itt szerintem mindenki arra számított, hogy a Stanley Parable nyer. Nem is értem, mert nem. Egészen tudom, hogy mi ez. Ja, ez a díj, ahogy eljut a Gone Home-hoz. Ez volt a gratulációs videó. VGX, and we're trending solar system wide, actually. And that means you've unlocked a surprise bonus world premiere. Jeff? This is not just a world premiere trailer, it's actually a big game announcement, and we are so excited about this. Na most egy hatalmas nagy bejelentés fog we'd like to confirm, and sadly, guys, it is not Fallout 4. Damn it! We spoke to Bethesda, and that online buzz is just a very well executed internet hoax by some enterprising Polish fan, believe it or not. Here's something that hasn't been said before, or said since. Never mind, I'm not gonna even try it. Anyway, just keep going, Jeff. Keep going. All right, well, let's move on to something very positive, because we do have a very awesome surprise for you guys, a world premiere game announcement that's been the subject of a lot of online speculation over the past few weeks. Well, here we go. This is the announcement. És itt van, itt a bejelentés. Az, amire mindenkire vár. Az, amire mindenki vár. Na, kezdek fáradni tényleg. Egy epikus új fejezet.
Monster rosszava. Ez meg mi? Lehull a lepel. Bejelentve. Game of Thrones. Telltale Games. 2014. Úristen. This is an amazing partnership. Telltale announced a partnership with Gearbox, and now I'm here with és már megint itt Dan vagyunk and a Kevin Gearbox-os to srácokkal, talk about the kooperálva announcement a of Telltale Game Games-el, of Thrones. akik a Game of Thrones-t is rumored a few weeks ago, I bejelentik. think, when people heard Telltale, Game of Thrones, it's such a perfect match. Guys, I mean, how did this thing Teljesen come about? tökéletes. Well, we're huge fans at the studio, obviously, like everyone. Yeah. And we really wanted to do it, and we just kept working and working and talking with HBO to figure out the right way to get it done. And we did it, and it makes a lot of sense. I think they saw Walking Dead and said, yeah, that makes sense for Game of Thrones. There's a lot of mondták, hogy igen, lenne értelme egy Game of Throneshoz is csinálni egy ilyet. Yeah, no, I didn't. All right, so I'm sorry. Well, but as you mentioned, HBO, working with you guys on this, so people wonder, is this based on the books? It's not. It's based on the TV show, right? Yes. The TV license. A nézők tudni szeretnék, hogy mi alapján megy a játék, a könyv, vagy a sorozat alapján, és a sorozat alapján fog. The show is really interpreted very well, but it's still a huge world, and we'll be taking advantage a of all sorozat the tényleg fiction to make nagyon something great. népszerű, és nagyon sokan követik és szeretik, többek között én is. És a show alapján fog. Hány évad lesz, és hogyan fogjátok elmesélni? Hát igazából még csak most kezdtünk el ezeken gondolkodni, hogy mink a megfelelő karakterek, és mik a legjobb dolgok, amiket csinálhatnánk. Mert tényleg annyi következmény van a Game of Thrones-ban, a Trónok harcában. Rajongók tényleg imádják a Borderlands-ot, és valahogy bele kéne raknotok. Well, psychotic fans are actually a bonus, right? Because there's just so much love and feedback, and we're episodic, so when we put something out, people get into it. És minél It több becomes part of our ember feedback loop, and we just keep like kerül bele a dologba, annál több megerősített visszajelzés érkezik, és ez egy nagyszerű lehetőség számunkra, hogy kielégítsék ezeket a mániákus rajongóinkat. Virtual Greenland. Okay, great. But good question. Will the actors from the show, will they be involved at all? I think we're still going to try to figure that out as we define who the characters should be and how much is szóval először is new and how szerintem a much is legfontosabb az, hogy kitaláljuk, hogy kik legyenek a legalkalmasabbak, kik legyenek a legmegfelelőbb karakterek. Are you going to have like crazy sex scenes between brother and sister? És lesznek ilyen őrült szexjelenetek testvérek, barátok között, mint a showban? A műsorban vannak ilyenek? Hát... Én tényleg nagyon szeretem a műsort, mármint a sorozatot. És hogyha a játék is legalább annyira jó lesz, akkor mindenképpen ti vagytok a kedvencem. Tényleg a Trónok harca tele van rengeteg epikus, akciódús jelenettel. És ez a játék hasonlítani fog az eddigi Telltale játékokhoz. De mégis a játék még nagyon fejlesztés alatt áll, készítés alatt áll. De mégis az egész játék, a harc, minden a Telltale módon lesz megoldva. You could be playing like black smoke that comes out of a woman's uterus and unlocks a gate. Or you could be using it in some way. Oh, yeah, you could. Okay, cool. Yeah. Joel, you're getting the design. I'm getting very specific. This is your game. I'm excited for your Masters of Sex game too. That's coming out later. So let's talk about the, obviously the idea of choice and consequence, which is a big thing in Telltale games. How does that dovetail with something like Game of Thrones, which obviously has a somewhat defined narrative, and is that why you're thinking of side stories and other characters and how that can sort of blend into the main plot? Fővonalak is, mellékvonalak is. Igen, természetesen maga a történet nagyon gazdag, és lesznek olyan karakterek, amikkel a játékosok nagyon törődni fognak. És tényleg, ahol az emberiség létje a tét, ott az emberek hajlandóak olyan dolgokat tenni, amik nagyon
komoly következményekkel járnak. És tényleg ebből ki szeretnék vonni az előnyünket, hogy még jobbá tegyük a játékunkat, még nagyobb élményt hozzunk ki magából a sorozatból. A Trónokharca bármelyik tagjából nem lehetne. Tehát a Trónokharca bármelyik karakteréből nehéz lenne olyat kihozni, hogy ne vonna Lavinnát maga után, hisz majdnem minden karaktert imádnak a rajongók. Biztos vagyok benne, hogy rengeteg meglepetést fogtok okozni még a játékkal. Tényleg srácok, amit csináltak, az nagyszerű. Fontos, hogy megértsük, hogy mennyire gazdag mégis maga ez a Trónokharca. Ugye nem sok olyan franchise-zal dolgozunk, amik rendelkeznek ilyen gazdag sztorival, mint a Trónokharca. Hát még mégis hamarabb jön ki, mint gondolnám. Igen, gőzerővel dolgoznak fel, a srácok, hogy minél hamarabb elhozzánk számunkra a játékot. All right, well, Grand Theft Auto 5 allowed gamers to switch seamlessly between 3 murderous thieves, but only one of them stole the show and then used it to run over countless innocent bystanders. Here's your third nominee for Character of the Year. És itt van a harmadik nominált a karakter of the Year. Ez az év legjobb karaktere. Méghozzá Trevor Phillips, én rászavazok. Major drug dealer. Real hillbilly type shit. Bring me my coffee, I'm gonna cut your arm off. How have you been? Oh, simply wonderful. Abandonment issues. Nice new tits, by the way. Things could get really messy. Massage. No, I really don't. Do you want me to get my dick out again? All right, guys, we have a lot of world premieres still to go. We got Titanfall coming up later, awesome footage, and we're going to get to another world premiere right now for you guys. And this one comes from Hello Games. This is a tiny London-based studio whose previous game, Joe Danger, was nominated for Best Independent Game in 2010. These guys are amazing. They're in Guildford, and I visited them last summer, and they told me they were working on an amazing project, and it was their dream to be here with us today to share it with you for the first time. So I'm really proud to announce Hello Games' first next-gen game. A Hello játékok első next generációs játékát, a No Man's Sky. World premiere. Szóval egy újabb webpremiért láthatunk. Azért ez elég komoly bűkkől lehet szállni az őket. We're joined right now by Hello Games' Sean Murray. Sean Murray, ladies and gentlemen.
Okay, you flew yourself out here all the way from. He literally did. And as indie game developers, that is a huge deal. Did you have to sell any organs to get here? Well, it sounds somebody else flew the plane. You know, but yeah, I paid for my I didn't realize that. Well, we're excited to have you guys here. It's awesome. So tell us what No ők nem Man's Sky, ugyanazok a that srácok, trailer, akik a Halo-t it's készítették, hanem csak hasonló Yeah, it is. nevük van. So Tehát azért is elnézést kérek. So what was your vision for this game? Because you know, you look at Joe Danger, such a different game than this. This is hugely ambitious, procedural. Tell us about how it works. Yeah, I mean, we didn't want to be typecast. I mean, we're kind of an indie studio, and we want to do loads of different things. And I guess with this game, we wanted to make something that was a science fiction game. És nagyon szerettünk volna ezt kifi irányítságú játékot kiadni. They're normally, like when I say that, you picture Space Marines, right? You picture. Amikor skifi játékot mondok, említek neked, akkor általában a Space Marine jut eszedbe. És én nem ilyesmit képzelek el. Skifi számomra azok a könyvek, amiken felnőttem, maguk az igazi fikciók. De amikor becsukom a szememet, akkor elképzelem, magam előtt látom a képet. Chris Foss and Mobius and people. You know, I picture that like desolate landscape, that crashed spaceship, and that kind of hatalmas űrhajók, végtelen terek, tájak. És amit először mutattatok, az az underwater dolog, az víz alatti rész, felszállva a levegőbe, onnan az űrbe, ez egy hatalmas nagy csatatér. Igen, ez egy nagy játék. Egy olyan játékot akartunk létrehozni, ami a felfedezésről is szól. És a lejátékunkban, amikor állsz, és látsz egy hegyet, ami 3 mérföldre van körülbelül a horizonton, és de ha látod, te elmehetsz oda, és felfedezheted, fölmehetsz a hegyre. Az egész bolygót. Ez maga az igazi hely. Tehát ha látsz bármi dolgot, szerez egy hajót, és menj el oda. You know, if you look, if it's nighttime or you're in space and you see all the stars, those are real stars. Those are látod a csillagokat, azok igazi csillagok, amik körül bolygókat találhatsz. Yeah, that's right. Igaz, hogy csak 4 ember készíti ezt a játékot? Igen, 4 ember készíti ezt a játékot. Lesz hajókombat is? Ezt jól leegyszerűsítettem. Tehát ez egy FPS játék. Van harc a bolygón, harc az űrben. Tehát ez egy igazi világ, ez egy igazi univerzum. Hasonlít a miénkre, de mégis egy sokkal veszélyesebb és kalandúsabb. Ez nem csak a csodálkozásokról szól, mászkálásokról, hanem sokkal inkább harcokról is. Mindannyian ugyanabban az univerzumban játszunk. Hogy marad bármi időtök? Bármire is. Négyen készítik ezt a játékot emberek. Van bármilyen, amit ez a játék nem tartalmaz? Például veszélyben nem kerülünk tőle. Van olyan jó? Jobb még annál is. Well, no, I mean, the fact that you guys have gone from Joe Danger to this, such an ambitious idea working on next-gen platforms, is there any sense of, I mean, is this something you're going to sort of allow people to participate in, to back, or are you going to have a beta? I mean, how is this going to grow as a game? I mean, we're not thinking like that now. Right. Maybe I'll talk to Tim Schafer later, and he can tell me. But you know, we're not the savviest bunch from that point of view. Like when we made Joe Danger, we were just like flat out broke the whole time. Tehát amikor a Joe Danger-t készítettük, akkor még nagyon újak voltunk. Elkészítettük, kiadtuk, nem volt jó természetesen így elsőre annyira.
De most ez egy hatalmas nagy fejlődés lesz. De tényleg nem tudom, nem értem, hogy volt időd ide jönned. Biztos az időben mész előre és vissza. Hát körülbelül még a trailerben is én játszok, én magam. De attól függetlenül nagyszerű téged itt tudni. És biztos vagyok benne, hogy hallani fogunk még erről a játékról. Szóval ez egy next generációs indie játék. Na, hoppá. Ha jól hallom, a GTA 5-nek lesz egy előadása, méghozzá a zenéjét fogják élőben előadni. És igen. Úristen, mennyi fekete rapper lesz itt. What's happening here tonight, Freddy? Szövegük. Rappelni fognak, bezony. Hey, hold up, man. You look like Casey, JoJo, and Mary J. Blige. Oh my gosh! Well, wow. Well, hey, thank you, Freddie Gibbs. Thank you. We'll be back. Check back later. Why did y'all put now back to the studio, Joel. No, it's not that time yet, because I don't want to go anywhere with that guy. See you guys later. Make some noise. Később találkozunk, srácok. Egyelőre csak becsektoltak. De ezek szerint lesz valami. There in just a few minutes for the GTA concert, but have you ever wondered what kind of car you might be driving in the future? Well, behind me, probably seen it all show, is the Mercedes-Benz AMG Vision Gran Turismo concept car. It's a glimpse into where car design might go next. There's only one of these in the world. This Gran Turismo show. What a beautiful car. Ez egy micsoda gyönyörű autó. The only way to test drive this car is inside a game. Gran Turismo az egyetlen egy lehetőség, hogy vezesd ezt az autót, ez az egy játék, tehát ez csak játékban létezik még ez az autó. Ugye van, de mondtam, hogy ez egy koncept car. És most azon gondolkozok, hogy mi lehet az, amit most éppen játszunk. Ez csak egy reklám, vagy valaminek a bemutató. Teen Wolf. Ez valami MTV-s tudsz. Igen, ez valami fizetett reklámhirdetés volt. A francba. Na, remélhetőleg most már jön a GTA 5-nek a zenei koncertje. Nagyon remélem. Amúgy már az utolsó 3/4 van hátra csak a műsornak. Köszönöm szépen a figyelmeteket továbbra is. Nagyon vagytok. Well, we got some amazing stuff coming up, Joel, in this hour. The Witcher 3 Wild Hunt. Nagyszerű dolgaink vannak hátra, például a Witcher 3-nak a World Premierje, amit itt láthattok nálunk elsőnek. A Respawnnak is itt lesz a Tiny Wolfja. Ez egy nagyszerű játék. Tényleg nagyszerű, hogy bejelenthetjük itt. Alig várom, hogy bemutassuk nektek. Ne felejtsétek el hashtaggel írni Twitterre. Exclusive from the upcoming stealth game Thief, and the award for Best Shooter and Studio of the Year will be announced. All that and a one-of-a-kind Grand Theft Auto 5 musical performance featuring Jane Gang of 1974 előadás is. And now I'm going to cross to this area. Most átmegyünk ide. I'm going to stop right here. Pont itt megállok, ne menjek neki az oszlopnak. We need to kick some zombies in the face. So our és ilyen zombit fejbe kéne rúgnunk. It's time to go hands-on with a world premiere demo of Dying Light. Szóval a Dying Light, úristen srácok, kapaszkodjatok meg. Egy zombi játéknak láthatjuk a world premierjét, méghozzá a Dying Lightnak.
1080p on PS4, right? Absolutely. Wow. Cool. So we're seeing on 1080p-ben PS4-nél fog futni a játék. Majdnem úgy néz ki, mint a való élet. The thing is, there's actually a story and quest behind Valójában ez... I was actually thinking like we do something Ez igazából sztori kombinálva questekkel. Nagyszerűen hangzik. Itt két különböző gameplay dominál a játékban, nappal és éjszaka. Az éjszaka az eléggé we don't want to worry about that right now. Egyszerű. You can also hear the guy screaming, but screw him right now, right? Yeah, why? Why help? We don't help him, right? Let's just go kill zombies. Yeah, we have five. It says timer running 5 minutes. Is that timer running until nighttime? You sort of have to prepare. That's actually the timer running for a demo. What's that part? Oh my god! Szóval nappal nem lesz túl nagy kihívásunk, igazából csak hallhatsz embereket ordibálni, küzdhetsz a zombik ellen. Úgy, ahogy te szeretnéd. Fejlesztettük a mesterséges intelligenciát is. Ha levágod a karjukat, meg akkor is jönnek utána, megpróbálnak harapni, minket alig lehetett látni. We call them biters for a reason. Wow. So, okkal hívjuk őket harabdálóknak. Yeah, that's what they say. And you can perform sick stuff. That's what I love. It's like it's not just combat, there's sort of that parkour to it on top of it. Yeah, absolutely. So Dying Light is, you have this tremendous freedom of movement. It's like szóval a Dying Light egy hatalmas szabadságot biztosít számunkra. Olyan szabadságot, hogy sehol máshol, semmelyik másik játékban nem találunk meg. Tehát nappal hatalmas nagy hely van számunkra, bárhol emeltünk. Are some zombies stronger than others? Oh yeah. Okay. And they get really more nasty at night. So what is your viszont éjszaka nagyon eldurul a helyzet. Really? Should I? Yeah, just tell us. Tell us. Okay. In real life, what's your favorite weapon? It's a big ass two-handed axe. And if you aim right, you can actually split a guy in half. Oh, now we gotta do that. Lesznek új kis fegyverek is, amivel, hogyha jól célzunk, akkor tényleg ketté tudunk vágni embereket. Illetve az zombikat. Yeah, there you go. So you just lit up the thing you hit, obviously. Yes, like, we want to make the combat as visceral as possible so you can feel every single hit. So if you actually break the igyekeztük úgy készíteni a harcrendszert, hogy tényleg minden egyes ütést érezzetek és átérezzetek valósnak. A játékos valósnak éljen el. Szóval ez mégis egy túlélő játék igazából. De az összes pályánkat úgy fejlesztjük, hogy többfajtaképpen tudjunk eljutni A pontból B pontba. Szóval fölmehetnénk azon a csövön, vagy fölmászhatnánk, vagy fölmehetnénk akár a lépcsőn is. Több úton is feljuthatunk ugyanoda. És ez az összes pályánkra igaz. És fel is robbant a propántank a hátán. Tehát mondjuk egyébként ez miért propántank? Tehát nekem egy oxigén tartálynak kéne? Nem igen. Szóval amint említettem, a mozgásszabadság olyan dolog ebben a játékban, amit még sehol nem láthattál. Tényleg ez olyan, hogy a játék után nehéz lesz visszatérni egy normális FPS játékhoz. Mert itt tényleg bármit megtehetsz, amit akarsz, bárhol akarod. Most ezt kilútoljuk ezt a dobot. Ha ide nézel, mászunk fel inkább oda. Miért ne? Ez lehet. You're just commanding this with your brain right now, right? You don't need to use it. Amazing how he calls out. You can just say what's about to happen. That's why you said my name. Oh, beautiful, wasn't it? You guys you're demoing this live on PS4, and it's amazing to sort of see the action that you'll see here. And then at nighttime, it gets even more visceral, right? Yes. The big thing is the population of zombie changes. There's even more of them. And which is kind of crazy because when we get to the overpass, probably you'll see like a huge crowd of zombies. Na majd, hogyha fölmenjünk oda a strádára, akkor valószínűleg rengeteg zombit fogunk látni. Több tízszer annyit, mint
Yeah, we better not go there. Engem, de most nincsenek engem, és említette a srác, hogy akár még több 10-szer annyit is találhatunk majd egyszerre a játékban. És hogy ez emeli next gen-re a játékot magát, hogy egyszerre ennyi zombit képes mozgatni és megjeleníteni. Az is jó dolog a játékban, hogy nem csak zombik ellen kell harcolnod, hanem emberek ellen is. Akiket, hogyha miután leküzdöttünk, felszedhetjük az ő cuccait. Mi lenne, ha ledobnánk? There we go. Oh my God. Le is esett. Through the concrete. Well, that's amazing. Well, Dying Light looks really cool. Isn't that cool? And let me remind you, like, you've been rewarded for doing that. Én meg is utalmaztak érte, hogy ledöbtem. Persze, fontos, hogy a játékos jó szórakozzon, miközben játszik. Nagyon gyorsan elrepült az idő a demótokkal. Elég király játék lesz ez a Dying Light. 2014-ben jelenik meg a játék, de ha elmondanám mikor, akkor meg kéne, hogy jöjjön. Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm. Szóval itt az idő, hogy szavazzatok Twitteren. Szokásos reklámszöveget hallhatjuk. Here's how you can make it up to us. Tell us which award to present next by tweeting with the hashtag VGX Studio of the Year or VGX Best Shooter. That's right. Plus, those big world premieres are still coming. Titanfall and the Witcher 3 world premieres are still ahead. A Witcher 3 és a Titanfall még mindig hátra van. És ha jól számolom, még egy 45 perc is a live-ból, aztán mehetünk már aludni. Or Kate Blanchett from Blue Jasmine. Unfortunately not nominated. Oh, I love that game though, Blue Jasmine. Make your choice now at vote.vgxlive.com so your voice can be heard, and we'll announce that a little bit later. Now, one of this year's most improbable success stories occurred when a Swedish gamer upset relentless twerker Miley Cyrus to become the world's most popular YouTube channel. Love him or hate him, joining us now from the UK is PewDiePie, who's taken us out for his own signature demo of a brand new nighttime level. More Dying Light. Idén lett a világ egyik legnépszerűbb YouTube csatornájával. Ő méghozzá PewDiePie, és ha minden igaz, őt fogjuk most látni. És itt is van PewDiePie. And welcome to some Dying Light. This game is awesome. It's parkour meets zombies. There hasn't been a better combo than turkey and sandwich. Alright, so this is Dying Light. Take a leg, man. What? That's rude, man. Alright, what do we got? Oh god! Oh, I'm dumb! I'm dumb! Or you can just run like an idiot, like I do. Thanks. Oh god, oh god, oh god, oh god. I'm alive, no big deal. Közben mennél leave that man alone. Oh I said leave him alone, that doesn't mean bite me. You balded beauty. There you go, sit down. Good night. Sit down, I say. Wonderful. Alright, what was it? What do you want? Nice pants. Oh god, what the hell? If you're gonna spit on me, at least ask first. Ah! What? What just happened? Oh, the trap. Oh, okay. Oh god. Whoa, whoa, whoa. Someone touched my butt. I swear to god someone did it. Woohoo! Hi! Hi! Oh, don't kick each other. Oh, god, god! Oh! What the hell? Back off, spawn of Satan! Activate some traps, man. There we go. Come on! Viszont beesteledett, és állítólag ilyenkor megváltozik a gameplay, sokkal nehezebb lesz. A játék. Nézzük, hogy ez mennyire... Igen. To see my full playthrough of Dying Light, go and watch on vgxlive.com. Hope you enjoyed watching. That's it. Stay awesome. És ott a brofist. Oh, we were just told to ad-lib. PewDiePie. I know. Scary, right? Nice. No, it's all good. PewDiePie, Dying Light. So out of all the games we've seen today so far, Joel, what are you feeling? Yeah, Game of Thrones, I felt you were pretty excited about that. Pretty excited. Láttam, hogy nagyon jól érezted magad a Trónok harca alatt. Nagyon megörültél neki. Igen, én eleve szeretem a Telltale-t például. És tetszett a Sledgehammer is.
Meg azt is szeretem, amikor felrobbannak megmondtam. Tehát amikor felrobbannak a tankok, ketté fűrészel a zombikat. Amikor azt mondod, amikor kimondod, hogy melyik játék iránt vagy a legizgatottabb, akkor meg kéne indokolnod, hogy melyiket miért szereted. Szóval nevezd meg egy játékot, amin te nagyon izgatott vagy. Te például a Titanfall, téged például a Titanfall izgat a legjobban. Más játékok is érdekelnek, de a Titanfall, ami a legjobban érdekel. Őszinte próbálok lenni. Rengeteg játékot raktunk ma este itt össze. Na, akkor most mondd el te például, hogy neked melyik a kedvenc. Hármad. See, I think it's The Witcher 3 for him because he's said it a couple times to me. It's just like, have you seen The Witcher 3? Exactly. So, all right. And it's still coming. So The Witcher 3 just unseated Titanfall. Now, you do not like Titanfall. Just say it. Until the Titanfall world premieres happen. I'm very flexible. If you tell me which game you love the most, I will buy you 4 more layers. I need winter is coming, as we saw from Game of Thrones. I need another 4 layers. It's LA outside, right? It's 70 degrees. Okay, our next back to the show. World premiere features the rebirth of a classic franchise. Gamers and kleptomaniacs alike are thrilled to jump back into the boots of one of the sneakiest characters in gaming history. Here's a world premiere look at the story trailer. Ooh, story for Thief. Most jön a Thiefnek, amit a live elején láthattunk, a Story World Premiere trailerek. Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age. Robes. Robes are always a bad sign. Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet. You know, I'm not a kid anymore. I'm going down there with or without you. Let us begin the channeling of the primal. Garrett, I'm slipping! Ez a Thief, ez egész érdekesnek tűnik. Elég jó játékfejlesztők dolgoznak rajta. I'll never forget it. Everything else is gone. Men who believed themselves to know best try to control something they didn't fully understand. The balance has shifted. We can all feel it. Your city needs you, Garrett. I'm no savior. Something has changed in you, Kiev technológia. A motoszkáló technológia. Szó szerint, amit említett a fazon még 2,5 órával ezelőtt. Külön kiemelték a matató technológiát, hihetetlen. Milyen fontos, hogy a kézzel lehet tapogatni, egy életűen mozogni, meg minden. There are worse things in the shadows than you. Ez tetszett ez a végén ez a mondat, hogy rosszabb dolgok is vannak az árnyékokban, ugye, mint te. Nálad rosszabb dolgok is vannak a sötétben. Alright, that was the world premiere for Thief, and I was online seeing the reaction to No Man's Sky, which is so awesome to see. That's what this show should be about, is showing you games that surprise you from places you wouldn't expect, and awesome to see Sean and Hello Games get the kind of reaction, so that's really awesome to see. Alright, well, when you combine live streaming video and gaming content of every type, the result is Twitch. It's where more than 45 million gamers a month gather to broadcast, watch, and talk about video games. In fact, some of you are watching VGX on Twitch right now, on the web, also on Xbox One. So here's a shout out to gaming. Rapidly growing online ecosystem. We're happy to have you guys az Xbox Live-ról, a PS Networkről, Twitch-ről, YouTube-ról, livestreamelünk. You know what VGX has? A balcony. That's right. Tudjátok, mi van VGX-nek? Egy erkélye, amelyen mindent lehet látni. It's called fancy, folks. So, we're going to go outside right now to the Loiter Squad. They're in the garment district here in LA. Let's see what sort of discarded garments they're wearing now. És remélhetőleg jön az a koncert. Our GTA
live performances coming up, but right Még now mindig nem? we're Gyerünk checking már. in with Waves. Yeah, we're checking in. Now, you guys are on the Grand Theft Auto 5 soundtrack. Tell us a little bit about yourself. About yourself. Oh, hi. Elfelejtett We're beszélni. Waves. Hi. That's Nathan and that's Steven. Steven! And I'm Jasper. Hi. We're Waves. And we're back with Waves. Yes, and they were on Grand Theft Auto 5 soundtrack. Now, do you guys listen to yourself in the game? Yes, I do. We listen to you as well. Oh, the Fly Love Station. That's really cool. Yep. Flying Lotus. Ezek az úri emberek adják a GTA 5-nek a zenéjét, legalábbis egyik néhány dalszövegét. És visszamennek a stúdióba Joelhoz. Hi, we're Waves. Are you guys band? Yeah. What kind of music do you make? I'm 5'11", I'm like 230 pounds, but I'm trying to lose weight. Yes, yes. We clap it up That's for all that that every time, matters. don't we? That's all that Igen, matters. eléggé szórakozottak az amerikai kollégák. I love myself. Hi, Mom. Yes, Imádom magamat, hello anya, beszólással, tényleg This guy here. nagyon nagyszerű tévészereplő. I like potatoes. I will Én meg szeretem a krumplit, hát tényleg. 30 seconds left. What's your favorite station on Grand Még Theft Auto 30 5? másodpercünk van kitölteni az adást. What's your Mondta favorite az song előtt. on there? Gin and Juice. Gin and Juice, Snoop Dogg and Dr. Dre. I like potatoes. Potatoes. Oh, wrap it up. All right. Now you voted for it, and due to Szóval our... ti Oh, never megszavaztátok, mind. és mi Back to you, megcsináljuk. Joel. Ó, ne is érdekeljen, menjünk vissza Joelhoz, lejárt az idejét gondolom. És már is itt van a Joelnál. Szent Isten! Mi van odakint a jövő? Szóval megszavaztátok, megtwittereztétek, és mondtuk, hogy mondjátok meg, mit tegyünk. És itt van a legjobb shooter kategóriás díj. Na, Battlefield 4, mint legjobb lövöldözés játék. Esélyes. Jaj, nagyon drukkolok a Metro Last Light-nak. Bioshock Infinite. Bioshock Infinite, hát Best tetszik nem mondanám. Metro Last Light. Na, Metro Last Light. Mindenképpen Best Shooter díjra jelölném. Call of Duty Ghosts. Így, Call of Duty Ghost is, meg a BF4 is. Ez egy nagyon nehéz kategória. Kíváncsi vagyok, ki lesz a nyertes. And the winner is Bioshock Infinite. És a Bioshock. Accepting the award are the very reluctant employees of Irrational Games. Ne. So we won the VGX award for Best Shooter. Nice. And you've been chosen as the person to give the acceptance speech on behalf of Irrational. Seriously? What? So when you're ready, go ahead. You want me to give a speech? For the company? Hmm? Whoa. I don't know what to say. Seriously? I'm not a talker. Can I start over? Thanking people? I don't give speeches. Cool. Nem jutok szóhoz az emberek. Oh. Most a Bioshock Infinite-nak a készítői nem jutnak szóhoz. De ők se jutnak szóhoz. We really like it. Okay. Is that an acceptance speech? Beszédet kéne mondaniuk. De nem túl jó beszédben. Úgyhogy ott hagytak egy feliratot, hogy köszönjük. Thanks and congratulations to the guys at Irrational Games. It's something we gave each of the studios a chance to do whatever they wanted, and they came back with a totally different videos for each studio, so very awesome. We still got a lot more awards to come. We got Witcher, we got Titanfall, and of course,
The amazing performance of the music of Grand Theft Auto 5. You guys have seen some teases outside. It's mindjárt jön a truly GTA epic. 5-nek az élő koncertje, de ezt már órák óta hallgatjuk, hogy mindjárt jön a koncert. I am so excited to share this with you guys. Szóval jól hallottam én a műsor elején, hogy énekelni fognak. Ugye? Csak mondtam, hogy nem biztos félrehallottam. Nem hallottam félre, mert jól hallottam. Brothers, a gaming icon, or a psychopath? The winner, BioShock Infinite, the test twins. Check this out. You see, I told you we'd won. You said we hadn't won. Yet. And now we have. Wins, won, will win. And now you're just being cheeky. Do you suppose we should thank anyone? Why spoil the moment? Our condolences to the other nominees. But rest assured, there's a universe where you stand here, the winner, and we weep quietly into our pillows. Well, now you've done it. Done what? Made me feel sorry for the version of us that didn't win. Chin up, other us. There's always next time. Up next, it's our 13th world premiere of the night. Wow, 13. I can still remember when we hit 11. Back then, this was all farmland as far as the eye could see, and Loiter Squad, why, they were nothing more than a group of kids who hung around outside of local businesses with some crazy idea about forming a musical group. But hey, don't get this old guy reminiscing about our 11th world premiere. Here's our 13th world premiere video for The Witcher 3. World premiere. We have been here before. We watch your petty world slumbering. Ez egy érdekes trailernek tűnik. Defy the call of the last deal. You can only surrender. I saw a long ship made of the claws of dead men. The raids drove everyone to the shore. My daughter, too. No man who meets the hunt returns to this world. I returned. The Witcher 3. Az igen. Wild Hunt. This world premiere is presented És egy újabb reklám a 47 Roninról. Oh, yeah. All right, our exclusive look at Titanfall is still ahead. But it's Szóval already még az time for exkluzív our benézés final a award of the Titanfallban még evening, mindig sad hátra face. van, This year, illetve a Game koncert is. Studios put out their finest work yet. From Tényleg ebben az évben, 2013-ban a játékfejlesztők a lehető legtöbbet hozták ki magukból. Voltak itt sötét titkok, hatalmas nagy free-to-play, de free-to-play open world játékok. Helped to make 2013 one of gaming's best. És itt van az a játék, ami segített 2013-at, vagyis stúdió, akik 2013-at az egyik legjobb évét tették a játékok világában. Szóval most jön a legjobb stúdiódíj Rockstar nevében. A Fulbright Company nevében. Az Irrational Games nevében. A BioShock már nyert, vagy a BioShock nyert már egy díjat, úgyhogy most tényleg valaki más is nyerhetne. A Naughty Dog. Én a Naughty Dognak szavazok. A Naughty Dognak drukkolok. Naughty Dogra szavazok. Megérdemlik. Last of Us-ra. Szóval az év stúdiója nem más, mint Naughty Dog. Naughty Dog. Ez az. And to accept, Most egy we kicsit boldog take you vagyok. to a hallway in Naughty Dog's Santa Monica oh wow, I can't even say Santa Monica headquarters. Take it. Hi everyone, we're very honored to be receiving Szóval this itt award vannak a tonight for Naughty Studio Dogos of the Year. srácok. It means so much to us because it represents like everyone here at the studio is working like extremely hard to make everything happen. Tényleg nagyon keményen dolgoztunk itt a stúdióban. Köszönöm szépen a rajongóknak és a tanácsnak, hogy nem csak nominálták a játékunkat, de meg is választották. Tényleg a stúdió nagyon izgatott. És tényleg azok. Nagyon jó fejek a Naughty Dogos srácok, tehát eddig tényleg ez az egyik legjobb
videó, amit láttam, ilyen köszönet videó. És itt a köszönet a Naughty Dogtól. És még itt van igen, nagyon jó fejek voltak. Itt vagyunk és szerveződtünk. Szürelmesen vártatok egész éjszaka, hogy láthassátok, és most odaadjuk nektek, de főleg azért, mert félünk tőle, hogy mi lesz, hogyha nem adjuk oda. De közben mesélünk egy kicsit a Twitteres élményeinkről megint, meg a Titanfallról. When she found Just out. tagging along. Just gotta throw it out there. Gotta throw it out there. Let's just switch through there. There we go. There we go. Much better. All right. So this is pretty exciting. You're better than a giant robot. This is great. Yeah, thank you. You guys need to think. We got some game footage to look at. We got some business to Szóval do here. hoztatok nekünk játékbeli betekintést is. So Titanfall. Let's get down to business. People know about Titanfall, but tonight you guys have some cool stuff to tell us about the game, right? That's right. What are we about to see? We stopped by our sister company, Hammond Robotics, and picked up some new footage. Something you might like to see. This is footage of a new Titan that we're going to show off. Még egy új Titánt fogunk bemutatni nektek. Egy új robotot. Amiről szól ugye maga ez a játék, a Titanfall. Úgyhogy ilyen a 14. World Premiere. Today at Hammond Robotics, we're building a new generation of machines. From the earliest days of robotics to the rudimentary machines of the 20th century, Hammond Robotics has always looked towards the future. Over the years, we have handpicked the best and the brightest talent with the experience and background to bring the future home and protect our frontier. We are the titans of the industry, ready to empower your next mission. So today, Hammond Robotics would like to unveil its latest achievement. Stand by for Titanfall. The Ogre. It's Ogre. In field testing, our newest model uses its heavy armor design to destroy the competition. Itt van fel, már van egy pószterem a szobán falán. And in the Ogre's initial deployment, we truly delivered. In total, it was responsible for 67% of enemy force depletion. It suffered only superficial damage to the outer hull, while mitigating damage to friendly units by nearly 40%, and inflicting over 50% more damage to enemy units. At Hammond Robotics, we are bringing the future home. Az egész trailert úgy állították össze, mint hogy egy tévéreklám lenne. Nagyon poénos egyébként. Tehát E3-on már találkozhattunk a titánokkal, de több klasszunk is van. És most láthattátok először az Ogre-t akció közben. So far, unprecedented in the things we've seen tonight. Szóval eddig ez az egyik leglenyűgözőbb dolog, amit ma este láthattunk. I just want to say thank you for that. Nagyon meg szeretném ezt köszönni nektek. Beszéljünk egy kicsit a titánokról, hogy hogyan behatárolják a játékmenetet. Most, ahogy láthattad a videóban is, teljesen föl vannak páncélozva. De én például úgy szeretem őket, hogy egy kicsit gyorsabbak. Ő is szereti például a gyors dolgokat. De szóval amikor játszotok ezt a játékot, akkor hogy működik ez a dolog? Mit várhatunk a titánoktól? Most mi odaadjuk nektek a kulcsot. Szóval ezek a titánokat unlockolni lehet? See? Specific. That's already been announced, Sean. Igen, március 9. World premiere date. One thing the fans have been asking about is beta for this. Is that something that you guys are thinking about, letting people play it early? We're definitely thinking about it. Okay. Yeah, we don't have an answer yet. But and no date for you, Joe. Will there be a Tennessee Titan robot?
Nem még konkrét dátum nincs. Azt szeretem ezekben a játékokban, hogy ezek az emberek tényleg felépítik, és ez egy hatalmas nagy új projekt a csapatotok számára. És ránézünk erre a gameplayre, és olyan lélegzetelállító. Na látjátok? Ő a legnagyobb fanboy köztünk, nagyon izgatott. Egész este ezt hallgattuk tőle. De tényleg a rajongók is mindannyian nagyon izgatottak vagyunk, és meséljetek még. Nagyon a fejlesztésbe vagytok ennek a játéknak. Hogyan? Hol tart most a játék? Nos, akkor a tartalom már kész van, a játék már az, ami... Szóval a csapat már mossa a kezét. Úgyhogy tudjuk, hogy tényleg rengetegen várják ezt a játékot, és tényleg mi azon vagyunk, hogy elhozzuk nektek. Szóval senki se tud igazából sokat erről a játékról. Meséljetek még, hogy változik a játékmenet, amikor lejönnek ezek a titánok. Mert ugye új fegyvereket is hoznak, és új tartalmakat is. Igen, de igyekeztünk mindent balanszolni. Meg mindenki úgy játszik, hogy a saját igénye szerint. Mindenkinek megvan a maga módszere, hogy hogyan bújjanak el, használják a Titaneket. Van, aki a nehezebbeket szereti, van, aki inkább a gyorsabbakat. De ha nagyon kíváncsiak vagytok, akkor még mutatom valamit egy kicsit később nektek. Van nálatok egy példány? Hát ki tudja. Lesznek különböző pályák is, meg nyilván akkor különböző módok is. Meséljetek egy kicsit, milyen módok lesznek. Lesznek nálatok single player és multiplayer is, és ti meg az egészet így egyben mostátok. Szóval a multiplayerben lesz kampány. Lesz sztori, de nem akarjuk elrontani magát a multiplayer élményt, de egy kicsit több életet szeretnénk belevinni. A versenyszerű játékosok szerint örömére lesznek. Lesznek olyan részek is, ahol figyelmen kívül lehet hagyni ezeket a moziszerű multiplayer effekteket, és csak egymást lövöldözni. Mert vannak olyan emberek, akik szeretnének ilyen inkább sztoriszerű multiplayer-t, és vannak, akik inkább nem. De mi a történet maga? It's not the catering company that feeds the robots? They also feed the robots. All right. What do they feed them? And change the robot diapers. Okay. There you go. So you've got two Titans that szóval you guys talked about here. Is that it? Are there only two Titans? Titan van, két titán van eddig, akikről meséltek. Okay. There is more Titanfall. De nyilván vannak még más titánok is, akiket majd be fogunk mutatni később. He's been talking about it. There are lots of great things. We've got the concert of GTA, and then after the concert, you guys are going to come back and we're going to show a little bit more of Titanfall. We do have Twitter questions for you guys from de még mindig vannak Twitter kérdéseink számotokra is. Silent Jag, Silent Jag kérdezi. Asks, heard about campaign elements within multiplayer, which is great, but can I still play true? I guess we've answered. Hallottam kampányelemeket multiplayerben, de még mindig játszhatok a tradicionális módon multiplayer? Természetesen igen. Következő kérdés, lesz bármiféle kinek support? Nem lesz. Nem lesz rá szükség. Tényleg vezetni egy robotot nem elég. Nem fér bele a játékba. Nem illik bele. Szóval alig várjuk, hogy többet tudhassunk meg a Titanfallról. Tényleg majd a GTA 5 koncert után még visszatérünk rátok egy kicsit, és mutatunk még több Titanfall tartalmat. J-Rock, the game, and Woody Jackson, Oh No, The Alchemist, all the guys who put together the score and the soundtrack, they put together this amazing performance that will blend together the score and the soundtrack. It's going to be a lot like NBC's live Sound of Music last week. With less Carrie Underwood. Less Carrie Underwood. Did I miss that? I totally missed it. Oh, too busy working on the game, guys, right? Exactly. All right. We're going back. All right, well, stick around. We've got another Titanfall world premiere at the end of the night. Még mindig lesz egy Titanfall videó. All right, here we go. Ready? Yep. It's been an incredible night.
I haven't tweeted or streamed this much since that time I ate those bad clams, but before it's over, we teamed up with Rockstar Games to bring you something very cool. Grand Theft Auto, we just kind of talked about. I don't know. I'll just keep reading. I'm sorry, I'm gonna steal it. No, it's fine. You said it in Canadian, I'll say it in American. And Grand Theft Auto 5 won soundtrack of the year, and now the game's signature. Oh, we really just said this. I know, I totally stole. Not at all. Itt lesz ma velünk. I think people are. Do you want to hear it again? Rockstar Games-szel kooperálva. One-time only musical performance. Here's Ez egy egyszerű alkalom. Guys, do it. Srácok, csináljátok. Köszönjük, srácok. Tudjátok, a kedvenc karakterem a GTA 5-ben Trevor. Mi van veletek? I normally like to sit on the toilet backwards so that I can eat and also poop. You know what I love? I love to have fun. I like killing old people. I like to run in the woods and sock all the animals so they kill me. I love driving in an expensive car, hitting someone into a wall, getting out and beating their ass, messing up my car. You know what I like? I like climbing up to the height of a tall building. That is the great thing. I love Grand Theft Auto. What about you guys? Love Grand Theft Imádjuk Auto? a GTA-t. Yeah? Grand Theft Auto 5? Igen, imádjuk a GTA-t. It's an amazing game. Very amazing. You can buy a baseball bat. And some guns. I think it's really good for the youth. You ever just jump on cars and just... Especially with Trevor. Oh, the cross-dressing just gets to me. You can punch a man. You can shoot the wall. You can buy cheese. My suit has shoulder pads. You can shoot the Hamarosan elérjük a 3 órát. If you get a big enough gun, you can kill a lot of people. And shoot the wall. You can buy cheese. Yo. Also kill hookers. And guess what? Thanks, guys. But here it is. Rockstar Köszönjük, srácok, de itt van. the music A Rockstar bemutatja a GTA 5 zenéjét. Make some noise! Welcome to Los Santos. Where it's easy to catch a case. One times patrol with a pic of your face. 4 deep in the lack, that's jack mode. Underwear to set neutral dress code. Drive-bys trying to pull grand theft. Bandanas on the antennas, neighborhood theft. Rats fucking niggas for ends, bitch please. Easily, friends turning to enemies. Trying to check a couple dollars, but it ain't long. Jealousy is shots if the weight wrong. Stay strong, die well. Growing up in the hoods, no fairy tale. Fat city, can't y'all tell. Welcome to the city where it's dead in jail. Steady eat good with poor licks. Stand deep like OGs and jail pits. Welcome to the land. Welcome to the land. Welcome to the land. Slaps a couple birds in your head. Where it's easy to get some weight. Hop in the stolen whipping, I take you straight to the place. That grand theft and robbery man straight on my face. A cold bastard, closed cast, conceal my fate. But it's almighty dollar. When we doing what we do, you know we do it proper. And all these doctors and psychiatrists can't save me. I'm crazy. Every day these Los Santos streets gon' pay me. It feel good, don't it? Good smoking West Coast and on every hood corner. I drop the top at the beach. Heard it's fun in paradise, yo, that's the word on the street. Don't let the palm trees and pussy get you swept off your feet. I'm saying your flames in these sun rays. Evil seeds getting paid, cradle to the grave. You can try it if you want it, ain't a thing sweet. Nagyon remélem, hogy emiatt nem tiltják le a csatornámat. Much love. Hát ezen is túl vagyunk. Make some motherfucking noise.
Keeping it, the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Watch a young nigga short his ass out public. I got the whole block bumping. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Watch a young nigga short his ass out. Nah, you know what this is. Tell him it's a celebration, bitches. Where the barbecue pits and a mini bike. Mini skirts in the seas and a Miller Lite. Domino tables who got big six. Where I'm from, we do concrete backflip. Flip, flop, flip, flop, flip, flop back. To the ghettos where I bring hip-hop back. Real niggas love me, they tell me keep it pushing. The only niggas be from Wayside and Central Bookings. County jails and them lockdowns up north. Said I should have it in Scarface, pass the torch. That's how they feel, Jack. Look, this more than rap. This that project haircut in the cul-de-sac. This is where Jose from to the quotas at. Reach a quarter whenever I put a quarter to track. Hey, keeping it G ain't nothing. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Bunch of young niggas short ass out rolling. Hey, I got the whole block bumping. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Bunch of young niggas short ass out rolling. Hey, I got the whole block bumping. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Bunch of young niggas short ass out rolling. Hey, I got the whole block bumping. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Bunch of young niggas short ass out. Hey, the homegirls tell me I'm the shit. I break them off so they can buy them some outfits. I buy their sons a pack of peppers, some new Jordan. Give them the game. School them what was really important. That's how I was raised. The OGs had me 13 fresh off the porch, slanging cabbage. But I'm wiser now, showing my young niggas it's at the waist to get them dollars and funds, nigga. Coming down in the old school, so cool. Whip like a fireball, call it Goku. You don't know the tribulations that we go through. Put your ears in the speakers, I'ma show you. Hey, I paint a picture so perfect. Hit my CD, you see Mona Lisa in person. Hey, courtesy of a honeybee. Got my grips to essays in all reach. One West. Hey, you ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Bunch of young niggas short ass on rolling. Hey, I got the whole block bumping. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Bunch of young niggas short ass, hands up. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. You ain't gotta like it cause the hood gon' love it. Watch a young nigga short ass on public. I love y'all. Most ezek szerint még mindig lesz valami. Akkora hatalmas nagy színpad van, nézzétek meg! DJ állás, kivetítő, minden, fények, dob, monitorládák, billentyűzet, gitárok, basszusgitár, fúvósok, hihetetlen.
Az egész jó pofa volt. Get my people locked in chains, nigga. I mean handcuffs. Time to man up. Put my hands up. Fuck you saying, bruh? Cause I'm a black man in the phantom. Or is it cause my window tinted car cost 300,000 and I blow endo in it? You mad cause your daughter fuck with me on spring break? Well, I'ma fuck her to the spring break. Yeah! Roll another one cause I'm winning. In my photo, looking real photogenic. Utolsó negyed órába léptünk. Versace outfit, coffee 3,000. From the week I was getting from the week I was selling that chicken, no lemon pepper, no sweet and sour. First you get the power, then you get respect. I'm getting so much money I can buy you big. Take it how you want it, if you wanna take it. I like clubs where all the women working naked. Fell in love with a waitress, what the fuck I'm thinking? Bought that whole ring. It was more big, that's pimpin', that shit. It costs more than your rent. Fuck y'all mad at me for? Got a black card and a black belt and a white bitch in Idaho. Do the same thing in Montana. Got a thick bitch in Atlanta. Got a red bone in shot. That's 2 chains, 200 racks, no lie too. Ale Boumaye. Back to rumble in the jungle in these new Kanye. Ale Boumaye. What? I know you threw them drugs on me. My belt got 2 C's on it. My back got 2 C's on it. My torch shoulder got D's on it. Whoa. Free big meat, free pussy, and Steve murder. Like New Orleans, like Baltimore, Conner County, and Steve murder. Come on, ARC murder. That's beef, nigga, no faggot. I'm insane and you insane. Nigga better sit on it. Got coach swimming in the clash. Bitch go to the home. Got coach selling his host. No hand price, no retail. You a bitch nigga, no female. I smack niggas freeware. I'm on the block like detail. I got the white, no retail. Like a little nigga in Africa. That was one toe neck gay. And that's real shit. Don't go with it, and no more than gay. But they yell, Ale Boumaye. Word. Word. Thank God that a nigga seen it. Come on, Ale Boumaye. Ale Boumaye. Chopper and a bottle, fuck it. I take my case to trial, higher than ZZ. Robbie Kardashian, Johnny Cock, I see things. I think big, I think smart. Inhale smoke, Hawaiian tree bark. Humble yourself, you're not a G, keep it one with yourself. They can bake with the cause I keep one on the shelf. I got rifles and labels, shoot it just like the labels. If you write up a label, tell you checking the paper. Gold medals on my belt, I call him Michael Phelps. Shoulder fella nipple, I call him bottom shelf. They be talking the flaws and thinking nothing at all. On the road to the riches, and I'm tagging the law. Let's just answer the dawn. If you answer, I'm gone. Disrespect to me, I'm boss and I'm back to the crawl. I'm waving the tank, titty singing the Mac. And Stin Jones in the back. I got a bitch that look like Layla Ali. Got a call from skateboard, breaking nigga back. Speaking skateboard, red tune. Fuck with him, I break a skateboard on the nigga back. 2 chains, skateboard on the nigga track. No lie, already got a plaque. Mama got a house, doctor got accounts. Just to think a nigga like me started with an ounce. Bad bitches and deep boys, we bring them out. If them niggas pussy, they cushion, we kill them out. It's the voice of Rodo's intelligence. If you got work, go to work, don't work, it's your blessing. For president, word to Muhammad, that triple beam is heaven sent. Riding through the jungles in that motherfucking plane. That's a great ghost with the ears on it. Swimming through the hood like it got ears on it. Tell them, you know I got that work on the foreman grill. Throw the motherfuckers in. Got a nigga feeling like everybody put your motherfucking hands up. Yo, Ale Boumaye, Ale Boumaye. Thank God that a nigga see the other day.
És ha befejezhetnék igazán. Köszönjük szépen. Hello, I'm a salesman, sort of giant. I sell Molly and Mary and other various items. One time, one guy came to where I'm residing, and I didn't invite him. So instead, trying to fight him, I got violent. Long story short, he's not breathing. For some reason, I liked it, and it was really exciting. Couldn't stop the addiction, and the irony is, a couple junkies were missing, and I know right where they're hiding. Dope in the back, pretty bitch on my side. I sell dope in the back. If you trying to get high, dope in the back. Pretty bitch on the side. I sell dope in the back. If you trying to get high, I got the dope in the back. Pretty bitch on the side. I got dope in the back. If you trying to get high, I sell the dope in the back. Pretty bitch on the side. I sell dope in the back. If you trying to get high. Task force poured into my fortress. Found some lipstick, a couple corpses, bodies and hotties, and we was raging. I'm gauging a shotty. Hit so many bitches, I was pimping like Scotty and They found a couple portraits on the porch. Hope they don't check up under the floor. It's bodies and hotties, and we was raging. I'm gauging a shot. Hit so many bitches, I was pimping like Scotty. I'm a bull. Red pissed me off like that lipstick position when she kissed me. So I bit them off, they was too soft. I'm a blood also known for leather skin, cotton leather and wools. And most people like fly kites, ride bikes in the woods, making cake cause it's good. I mean I would if I could, but I like playing dress up and make smells. Sorry I won't fess up, you're not getting your kids back. Cause I got the dope in the back, pretty bitch on the side. I sell dope in the back, if you try to get hot. Got the dope in the back, pretty bitch on the side. I sell dope in the back, if you try to get hot. Throw the dope in the back, pretty bitch on the side. I sell dope in the back, if you try to get hot. Throw the dope in the back, pretty bitch on the side. I sell dope in the back, if you try to get high, nigga. What's in my truck? Light, girl. What's in my truck? White, girl. You need a warrant, officer. You can say I kill him if my product doesn't. Couple basement stairs where I drug them down. It's pretty disgusting. Bring across your face, I leave you permanently blushing. Blood, nosebleed drugs. I cook you in the oven. Yeah. Drums. What? He just took his shirt off. Now we're cutting away. Visszakerültünk a stúdióba. Of him undressing? No. We did it, by the way. 3 hours of non-stop game binging, over 25,000 tweets, 14 world premieres, 3 exclusive demos, only 2 accidental on-set deaths,
and one very, very full, very chafy adult diaper. Jeff, what a night. Yeah, I thought that incredible performance of Music GTA. There's actually more to come. There's more to come. Chain Gang in 1974, the song that you've heard on that trailer, TV spot. How many times did you hear that when you played the game straight for 30 hours? Not that many times, really. Really? No. It was a great. Yeah. No, it was one of those things where it's like they're, the radio stations, but so much music, right? And we only got a little sample of it tonight, but it was really cool to see that. So we got more of that coming up. And this was the first year of VGX, and we built the show with your feedback in mind. We've been reading a lot of feedback from the fans online about what, what they like us to change, and we definitely want to make sure that people love the game. What's great about Twitter is that they don't criticize anything. Róla, hogy az emberek szeretik ezeket a játékokat, és Well, szeretik azt, amit csinálnak. Ezt a műsort azért is hoztuk létre, hogy megünnepeljük ezeket a termékeket ebben a bizniszben. It's pretty nice, right? Yeah, I'm just gonna carry this on my back. All right. Well, we're gonna end a lot of cool games. So, what are you gonna? Rengeteg remek játékot mutattunk be. Launch party. You've got your new next gen consoles. You got your PS4, megvan az új next gen konzolod is. Which of these games do you think Joel McHale is going to put into the district? Well, I know you hate everything other than Titanfall. Yeah. So tudom, hogy utálsz mindent a Titanfallon kívül. Destiny looks great. So that from Bungie, the de creators például of Halo. Destiny is jól néz ki. Nagyon jól néz ki. Ez a játék azzal a kalapáccsal felszével, ez csinálja jó, hogy a Dying Light. And he's got that crazy shirt on that looks like he stole from the Kardashians. So I'm afraid he's going to throw something at me if I don't say Titanfall. I'm going to show my kids the tropical freeze. Donkey Kong. Yeah, gyerekeimnek mindenképpen a Donkey Kongot mutatnam meg. Well, cool. How about you, mister? No, I mean, I think all the same stuff you said. Name one game that you're going to play. Én egyetértek veled ezzel, other than all of them, and you like them all. No, they all. Do you not like the game? Have you ever gone on record of saying, I don't like this game? Yes, there have been some games that have not been very good. Really? Yes. A lot of them disappoint, and they're not nominated here tonight. That's why, yes, this is only the finest. Only the finest, the best of the best. Well, Joel, it's been awesome to have you kind of hang out with us. Tényleg itt csak a legjobb játékkészítők voltak, és a legjobb játékok. We appreciate you coming by. Mindenkit nagyra értékelünk. Thank you, Joel. And you definitely tényleg nagyon have szépen taken way less köszönjük. drugs than your mayor. Yes, Rob Ford, not our best example of Toronto. All right, well, but before we go, Joel, we're chit-chatting here, but we have more exclusive stuff. Még mindig van exkluzív tartalmunk. Because you don't like anything else. A lot of people are excited about that game. Titanfall, because surprise, surprise, there's another class of Titanfall. Let's take a look at this new video from Hammond Robotics. Check it out. Hammond Robotics-tól. És ez is a nap valószínűsítetően utolsó premierje. With Hammond Robotics, you've seen the latest advances in military personnel hardware, supply-based defense systems, and suborbital targeting systems. And of course, the latest in Titan technology. But the future in Titan tech is closer than you think. We present the Strider. Na, új Titan class. Strider. What you are now watching is a live feed of Strider tests being done at this very moment. Range secure. Strider 1 standing by. Control transferring to pilot. All systems online. As you can see, the Strider outperforms all other Titans in speed, acceleration, and agility. Stand by. Unknown contact detected. Militia inbound. Cut the signal. I can't. Warning. Hostile Titanfall incoming. Solid copy. Strider 1 en route. Warning. Multiple threats attacking. Dash core activated. Target acquired. Enemy pilot closing fast. Watch it. Got him. Health system slow. Strider 1, proceed north exit. Copy, disengaging. Second Titanfall detected. Get out now. Ez egy egész jó
Premier. És így látszik még jön a zene. Érdekes, hogy nem is énekel a mikrofonba, de eleinte meg úgy tett, mintha. Srácok, nagyon úgy néz ki, hogy ez ennyi volt. Húha. Mindjárt megmondom nektek, mióta megy a live. Azt mondja, hogy 3 óra 31 perc 38 másodperc még a live. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, tényleg azoknak is, akik felvételről nézik. Mert azért biztos lesznek olyanok is, akik felvételről fogják megnézni. Na, nem tudom az egeret. Igen, itt lenne. Nos. Hú. Én tényleg élveztem, hogy itt voltatok velem, élveztem közvetíteni és fordítani is. Nem győzöm megköszönni tényleg a figyelmeteket, nagyon aranyosak vagytok és jó fejek. Főleg voltak olyanok, akik egész éjszaka követtek, és tényleg azoknak is köszönöm, akik utólag nézik meg. És hát tényleg ez egy
Ez egy nagyszerű este volt. És végül is tényleg jó játékokat is bemutattak. Egy-két döntéssel nem értettem egyet, de hát ez van. Szóval szeretnék elköszönni tőletek. Sziasztok!